Hare Krishna, everybody. Welcome to our Sunday morning program. And we finished the Shikshashtakam verses, or rather, I was sort of finished, and I just stopped. Obviously, we could have just continued on forever, but everything needs to have some type of end, so we can also move on. And excuse me, just something I need to mention. And which was okay. Where was I? What was the last thing I said? Yes, move on. Said you'd mention a few things. If you speak a little louder, I may hear it. Sorry, you have to mention a few things. That's not louder. You have to mention a few things. Thank you. Okay, but before that. We finished Shikshashtakam because we have to move on. Yes, we need to move on from Shikshashtakam. Ultimately, everybody's been very, very patient and quite encouraging. And thank you very much for that encouragement, because it took a lot of time and energy. And now, as time permits, we will be printing this and putting it into book format. And that's a lot of work, because the spoken word to be put into the written word takes time. And that publication has already been sponsored, or at least we've received a sizable donation for that. Because at that time the plan wasn't that there was going to be a 350-page book. So, dear sponsor, get ready. While we're speaking about sponsors, we'd like to thank the following for their Nitya Seva donation. Gaur Arti Devidasi from the UK, and then Horvat Petar and Radhe and Leela Rani, they also began their Nitya Sevas. So that's going forward. Now we're going to start on a different topic. And this is not one for which I've put much energy into. It's actually quite different. And it was inspired by my reading Caitanya Charitamrita.
És az inspirációt a Caitanya Charitamrita olvasásával merítettem. I always, get a little water, just, oh here. I always love the chapters of Lord Chaitanya's travel through South India. Mindig nagyon szerettem azokat a fejezeteket, amelyek az Úr Caitanya dél-indiai turnéjáról szóltak. Bhaktivinoda Thakur suggests that devotees go to the places where Sri Chaitanya Mahaprabhu went. Bhaktivinoda Thakur javasolja a baktáknak, hogy járják be azokat a helyeket, ahol az Úr Caitanya elment. Outside of Navadvip, I'm just thinking there are not many places that I had the opportunity to go to. Navadvipen kívül nem volt lehetőségem olyan sok helyre elmenni. Went to a few. Néhány helyen voltam. And there was always my long-standing wish that myself, well, it was our plan that myself and Govinda Maharaj were going to just walk through India, going to all of these places. Now technically, being freed from other obligations, I could be doing that. Of course, now we have this virus issue, and then we have an age issue, and we have an India issue, and that is that India has become a very built-up, busy place. So finding those paths where Chaitanya Mahaprabhu went. But anyway, the places are there. Even though they now may be cities instead of being in villages. Let's see. So, but anyway, my plan was that at least we can do well, I'm not going to call it a virtual trip. Because if we go through, virtual means Facebook, Zoom, and so on. But Shabda means it's real. And in one sense, it's easier than the actual physical travels. On Shabda, there are no thorns. You don't have to worry about being attacked by people for donations. There's no one's going to tell you not to take darshan. So there are a lot of advantages of hearing over actually physically going. That's always been my practice with some places in Vrindavan. I don't go just because I know how zaklat, how it is? Huh? Yeah, how much you get harassed by pandas. And that's not really so conducive for Krishna consciousness. So I prefer to just go with the agency of the mind instead of the body. No one tells me what to do. Okay, so we're going to start with a little kirtan, and we're not going to chant Jai Radha Madhava.
And have we got them on the board? Or devotees have them in front of them? Okay, we'll chant this first. Ezt a verset fogjuk énekelni. Last night we sort of tried to rehearse. Tegnap egy kicsit próbáltunk. I had difficulty with it because I'm so brainwashed with what Narottam Das Thakur writes. Nekem nehezen ment, mert teljesen agymosott vagyok azzal, hogy Narottam Das Thakur költötte ezt a... But this was what Caitanya Mahaprabhu told the devotees to chant. Ezt a verszakot, de ez az, ahogy Caitanya Mahaprabhu mondta a baktáknak. As I mentioned, there's 2 or maybe 3 places in Chaitanya Bhagavat where the Mahamantra is mentioned. Igazából 2 vagy 3 helyben a Caitanya Bhagavatában, ami említi a Mahamantrát. Lord Chaitanya says, chant this Mahamantra. Az Úr Caitanya azt mondja, hogy énekeljétek ezt a Mahamantrát. In fact, there was some senior devotee one asked, well, where does this word Mahamantra come in? Where in Shastra is it? Egy idősebb bakta megkérdezte, hogy hol szerepel a sásztrában ez a kifejezés, hogy Mahamantra. Chaitanya Mahaprabhu says it. Caitanya Mahaprabhu mondja. And I just saw it also somewhere else. Máshol is láttam. And then after that, he says, and you can also chant, and then he gives this, which Srila Prabhupada said was a favorite of Lord Chaitanya. És aztán azt mondja az Úr Caitanya, hogy és a Mahamantra után ezt is énekeljétek, és Srila Prabhupada hozzátette, hogy ez volt Caitanya Mahaprabhu kedvence. So we'll start with this, and then we'll go to the next one. It's further down. It's further down. Okay, but The Krishna. where we're going to go to it? I thought you would have put it where he's chanting it when he leaves Puri, but I can just... No, it can come up anytime. I can go there. So I can we- will have to go to the slides. and here's the next one. Lisa. And here's the next one. Okay, so since this is on, then we'll start with this one first. Mivel ezt látjuk most, akkor ezzel kezdjük. And okay, take this slower. Okay. Krishna, hogy megy? Játsszál egy pár sort nekem, és akkor hallom. Játszani. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Rakshana. Krishna, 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 Pahima. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshama. Kesava, Krishna, Kesava, Krishna, Kesava, Pahima.
Krishna, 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 Hare. Krishna, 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 Hare. Krishna, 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 Rakshama. Krishna, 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 Parima. Rama Raghava, Rama Raghava, Rama Raghava, Rakshama. Krishna, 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 Parima. Rama Raghava, Rama Raghava, Rama Raghava, Rakshama. Krishna, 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 Parima. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Okay, this is something needs a little practice. We'll work on it. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Shri Guruve Namaha. Jai Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Shri Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. We're going to start with Lord Chaitanya's travels, and not the travels to South India, but when Chaitanya Mahaprabhu took sannyas. Now that wasn't the first time that Lord Caitanya traveled. And perhaps we'll have to make those up at another time. By the way, I have no idea how this class is going to go. There's no specific plan for it.
And I just have my references here as to where Lord Caitanya went. Csak egy listám van, hogy merre járt az Úr Chaitanya. But my main purpose is actually just to highlight certain main pastimes. De a fő célom csak igazából megvilágítani néhány kettelést. So first time Caitanya Mahaprabhu traveled was when we went to Gaya. Caitanya Mahaprabhu, amikor először utazott, akkor Gájába ment. Actually, when he went to Bengal, to East Bengal. Igazából először Kelet-Bengálba ment. So when Caitanya Mahaprabhu first went, this was after his first marriage. Az első házassága után ment először. He went on a tour in which actually he met some very important associates. Elment egy turnéra, amikor találkozott néhány nagyon fontos társával. Tapan Mishra, Lokanath Goswami, and at this time he was a very famous scholar. És ebben az időben egy nagyon híres tudós volt. And he both earned a lot of followers and some wealth or donations. Sok követője lett, és sok adományt kapott. Anyway, when he came back, by that time, then Lakshmi Priya had passed away. Amikor visszajött, addig a Lakshmi Priya elhagyta a testét. So he got married again. Úgyhogy újra megházasodott. And that was to Vishnu Priya. Vishnu Priyahoz. And then he traveled to Gaya with the real purpose of performing the Shraddha rites for his father, who had passed away quite some time ago. And then there he met Ishvara Puri, who he already knew. And by seeing the footprints of Lord Krishna there, Lord Caitanya became overwhelmed in ecstasy. Or rather, he decided that now he was going to actually begin manifesting the purpose of his appearance. Lord Caitanya didn't appear just to be a scholar. He appeared to distribute Krishna consciousness and to also taste the mellows of devotional service. So he took initiation from Ishvara Puri. And by hearing the Gopal mantra, he then really entered into the ecstatic trance. And he wanted to head off to Vrindavan. But celestial voice told him, no, you'll go to Vrindavan later. Now you should return back to Mayapur. So Caitanya Mahaprabhu did. He went, he returned back, going through this place called Kanayinachala. It's the place of Krishna's pastime, where he again actually saw Krishna. So he returned to Navadvip. He was a completely changed person. This is, it's a type of experience that you may have that, you know, someone goes away and for some time and they come back and they're like completely changed. And you know, everyone has some kind of experience like that.
your parents have similar experience. Szüleiteknek is hasonló tapasztalata van. But they were normal, and all of a sudden they met somebody on the street, and now they became Hare Krishnas. Teljesen normálisak voltak, és aztán találkoztak az utcán valakivel, és aztán krisnások lettek. So Lord Caitanya was very much into scholarship. Az Úr Chaitanya nagyon szerette a tudományt. You could imagine that Navadvip was like a center of education. Navadvip valójában egy oktatási központ volt. One of the prime centers of education in India. India egyik legfőbb oktatási központja. And so it wasn't a university because there was no buildings. Nem volt egy egyetem, mert nem volt épület. But what the functions that universities or even university towns serve. De azt a funkciót szolgálta, amit egyetemek vagy egyetemvárosok szolgálnak. Where, you have sometimes many different universities. Amikor sok egyetem van egy helyen. So that means it was full of Brahmins who made their livelihood by teaching. Ez azt jelenti, hogy volt sok brahmana, akik abból éltek, hogy tanítottak. And then they had their students or disciples. És aztán voltak tanulók vagy tanítványok. So you see there where Navadvip is situated. Látjátok, hogy hol van Navadvip? It's north of Calcutta on the west side of India. Kalkuttától északra. And it's Navadvip. The story of Navadvip is in itself a whole course. Navadvip története egy külön szeminárium. To know the truth, so the Tattva of Navadvip, devotees can read Bhaktivinoda Thakur's Navadvip Dham Mahatmya. Ahhoz, hogy a Navadvip tattváját, vagy a vele kapcsolatos igazságokat megértsék a bakták, elolvashatják Bhaktivinoda Thakurnak a Navadvip Mahatmya című könyvét. And this education center of Navadvip was sort of the movement of the material energy over the eternal Dham. És ez az oktatási központ, ami Navadvip volt, valójában az anyagi energia befedése volt Navadvip Dhamban. Navadvip is eternal. Even when the whole universe is destroyed, it remains. Navadvip örök, még amikor az egész univerzum megsemmisül, akkor is megmarad. And so Caitanya Mahaprabhu, he became a teacher of grammar. Caitanya Mahaprabhu nyelvtant tanított. And then there were so many other subjects that used to be taught, and people were very specialized in their fields. És annyiféle más témát is tanítottak, mindenki specializált. Logic and so on, poetry, but the overall theme was very mundane. De végső soron a téma nagyon világi volt. And people for the most part were demigod worshippers. Az emberek nagy része félisten imádó volt. And even if they were worshippers of Vishnu or Krishna, they were impersonalists or Mayavadis. És még ha Visnut vagy Krishnát imádták, akkor is impersonalisták, Mayavadik voltak. But there were some devotees. De voltak bakták is. Srivas Thakur lived in Mayapur. Srivas Thakur Mayapurban lakott. His house was near to Caitanya Mahaprabhu's. Az ő háza Caitanya Mahaprabhué mellett volt. Of course, Jagannath Mishra and Sachimata, they were Caitanya Mahaprabhu's parents. Jagannath Mishra és Sachimata voltak Caitanya Mahaprabhu szülei. And actually there was this sort of quarter where devotees lived. Volt igazából egy negyed, ahol a bakták éltek. And Advaitacharya also had a home there. És Advaitacharya-nak is volt ott egy háza. He also lived in Śāntipura. Aki Śāntipurban is and he would travel between the two places. Utazott a két hely között. He was really one of the senior-most Vaishnavas and also senior Brahmana. Ő volt az egyik legrangosabb, legidősebb Vaishnava és a legrangosabb, legidősebb Brahmana.
So he was therefore respected in both of those places. Ezért mindkét helyen nagy tiszteletnek örvendett. But the Vaishnavas really felt quite persecuted. De a vaisnavák igazából üldöztetve érezték. And even prior to Caitanya Mahaprabhu beginning his Sankirtan, they were already chanting. És már az előtt, hogy Caitanya Mahaprabhu bevezette volna a Sankirtant, ők már énekeltek. They weren't doing the type of nocturnal kirtans that Lord Caitanya did, but they used to chant. Nem csinálták azokat a hosszú éjszakán át tartó kirtanokat, amiket az Úr Caitanya bevezetett, de már énekeltek. And when we talk about chanting, then let's just go back to Haraya Namaha. Then they used to chant many different mantras. És sok különböző mantrát énekeltek. But the theme of all the mantras is they were all namatmaka, which means that they were of the nature of Krishna's names. De mindegyik mantrájuk námátmaka volt, vagyis Krishna neveinek a természete. Like you see here, Haraya Namaha, Krishna Yadavaya Namaha, Gopal Govindaram, Srimadhu Sudan. And they used to meet to discuss Bhagavad Gita and other topics. És találkoztak, hogy beszélnek a Bhagavad Gítáról és más témákról. However, the surrounding brahmanas were very critical of them. Ugyanakkor a brahmanák, akik ott laktak, nagyon kritikusak voltak velük szemben. They didn't like their chanting. Nem szerették, ahogy énekeltek. And as usual, unfortunately, there was a sort of conflict due to religious belief. És volt egyfajta konfliktus a vallásos hitük. Vaishnavas were not aggressive or conflicting, but the Brahmins could be quite nasty. A vaisnavák nem voltak agresszívak, nem ellenkeztek, de a brahmanák elég durván tudtak. And then you have to see that the overall political situation is that India was under Mughal rule. És persze kell emlékezni arra, hogy mi volt az általános politikai helyzet, vagy körülmény, hogy mogul uralom volt Indiában. North India. Where's a picture of India? Anyway, from like Maharashtra up, or above Maharashtra, that was from the Deccan up, that was all under Mughal rule. Tehát Maharashtrától fölfelé ott mindenhol mogul uralom volt. Mughals never conquered all of India. Mogulok nem They couldn't get down south. egész Indiát nem tudtak délre eljutni. It's a big place, and so strategically and in terms of overall government, and they couldn't actually conquer often the kings down south. Stratégiailag nem tudtak messze jutni, a kormány nem tudtak ott érvesíteni, nem tudták legyőzni a déli királyokat. But India was under Mughal rule, and it was very oppressive. De India mogul uralom alatt volt, és nagyon el volt nyomva. Depending on who was in charge at the time. Annak függvényében, hogy éppen ki uralkodott. And it was in a constant state of flux and competition between different, anyway, just politics, typical politics. Állandóan ilyen versengés volt, politikailag feszült helyzet volt. And usually either in Agra or Delhi would be the center of power, capital. Általában Agra vagy Delhi volt a főváros, a hatalom központja. And then there would be subordinate rulers or kings through different provinces. És aztán voltak alárendelt vezetők, uralkodó királyok a különböző tartományokban. Sometimes they were Muslims, Muslims is a religion. Sometimes they were, anyway, we use the word Muslim. Általában muszlimok voltak, ez egy vallás persze, de használták ezt. Because they were not necessarily all Mughals. Mert nem feltétlen volt mindenki mughal. They could have been Afghans or from different other
surrounding countries, countries on the other side of the Himalayas. Voltak közöttük afgánok, vagy más országból jöttek. Uzbeks. Himaláján túl. To the credit, the Mughals were the only ones who really settled in India. A mogulok voltak az egyetlenek, akik igazából letelepedtek. That was their only home. Ez volt az egyetlen otthon. Everyone else came to pillage, to steal, and then take it back. Mindenki más jött, hogy kifossza Indiát, és aztán elment. But they settled, De ők letelepedtek, and then of them, for instance, Akbar, even today in Indian history, is considered the great Indian king. és közülük Akbárt tartják a India történetében az egyik legkiválóbb királynak. Wasn't an Indian, but he was a good manager. Nem volt indiai, de nagyon jó vezető. He was a good king, Jó király volt. and he actually gave a lot of freedom to people. És nagy szabadságot engedett meg az embereknek. Now he came just sort of towards the end of Caitanya Mahaprabhu's presence. És Caitanya Mahaprabhu földi jelenlétének a vége felé. He was there more during Goswami's time and Jiva Goswami's time, who's of course younger. Inkább a Goswami idejében uralkodott, és persze Jiva Goswami idejében, aki fiatalabb volt. Someone could look through, figure out the history, but I think this was more preceding that. Valaki megnézhetné a történelmet, de azt hiszem, hogy ez korábban volt. And therefore, Akbar's father was, I hear people out there on the internet telling me, it's just on the tip of my tongue. Huh? Humayun. Humayun volt Akbarnak az apja. And he had a lot of struggle, and his father's name was, these people were very cultured. But anyway, there was a lot of struggle just at this particular time that we're talking about, Caitanya Mahaprabhu's youth. And particularly what you see is that there is Calcutta over there, and beneath it you see Orissa. Orissa was not under Mughal rule. At this time, it was Maharaj Prataparudra who was the king. But there was a constant war, constant friction between the king of Bengal, who was Nawab Hussain Shah. Now, he was the king. He's an incarnation of Jarasandha. And the Qazi, who was the local representative in Navadvip area, he was the incarnation of Kamsa. And they sort of let all of this Hindu worship go on, so long as it didn't interfere with management and didn't really threaten the political situation. So here we're in Caitanya Mahaprabhu. Okay, question. What year was Caitanya Mahaprabhu born? What year was he born? What year was he born? 1486. Okay, you know, when you go to history, you learn a lot of birth dates, when this one was born, that one was born, and so on. These are pretty relatively insignificant people. So, 1486. That everyone should know, Caitanya Mahaprabhu's birthday. Prabhupada's birthday.
No, you're mumbling so because you don't know. That's right. 1896. So, yeah, we have a history. Prabhupád 1896-ban született, tehát nekünk is van egy történelmünk. We have a Vaishnava culture history, and that's part of our culture. We should know. A Vaishnava kultúrának történelme, amit tudnunk kell. And Caitanya Mahaprabhu remained in Navadvip for 24 years. Caitanya Mahaprabhu 24 évig élt Navadvipben. The first 16 was his lila, or his pastime of education. Az első 16 évben az a kettelése volt, hogy ő tanul. And when he came back from Gaya, Az oktatásról szólt, és aztán amikor visszajött Gájából, then he began his Sankirtan movement. akkor elkezdte a Sankirtan mozgalmát. And well, of course, Caitanya Mahaprabhu is Krishna. Persze Caitanya Mahaprabhu ő Krishna. But now he's in the role of a devotee. De most egy bakta szerepét játszik. Well, nonetheless, he's Krishna. De még mindig Krishna. That means, first of all, he's not afraid of anybody Ez azt jelenti, hogy nem fél senkit. because he couldn't care less what anyone tries to do or think. Nem érdekli, ki mit akar csinálni, vagy mit gondol. So there are many instances, Lord Chaitanya says, they get in the way, then I'll kill them all. Sok példa van rá, amikor úgy Chaitanya azt mondja, hogy hát ha az utamban állnak, akkor megölöm mindet. And when we get angry, we could say that, but we don't necessarily do that. Mi, mikor dühösek leszünk, akkor lehet, hogy mondunk ilyen dolgokat, de nem teszünk így. Well, Lord Chaitanya could, De az úgy Chaitanya tehetett volna. but he didn't. It wasn't really, it didn't correspond to actually his avatar or incarnation. Nem passzolt az ő avatárjához, vagy inkarnációhoz. Krishna killed a lot of people, Krishna sokakat megölt, and then he even got his devotees to kill even more. és még a baktáit is rávette, hogy megöljenek még több ember. Of course, we know that there was unfortunately a need for that, Persze tudjuk, hogy sajnos erre szükség volt. but that wasn't Chaitanya Mahaprabhu's mood. De nem ez volt Chaitanya Mahaprabhu hangulata. And sometimes devotees had to remind him of that. És néha baktáknak emlékeztetnie kellett őt. But anyway, our Lord Chaitanya was fearless. De az úgy Chaitanya félelem nélküli volt. Like Srila Prabhupada, when Prabhupada came to the West, Prabhupada was just fearless. Mint Srila Prabhupada, amikor eljött nyugatra, Prabhupada félelem nélküli volt. He had nothing to lose. Nem volt veszteni valója. He already had heart attacks on the ship coming. Már kapott szívrohamot a hajón, ahogy jött. So Prabhupada went into the Lower East Side and in New York, and New Yorkban a Lower East Side-ra. he just lived amongst really the most degraded people És a legdegradáltabb emberek között lakott, who had all just, you know, revolted against the status quo, akik lázadtak a status quo ellen, and he was telling them, he was giving them Vaidhi Bhakti. Here are the rules. és ő a Vaidhi Bhaktit adta nekik. Itt vannak a szabályok. And, you know, everyone was up in arms. There's the Vietnamese War. És persze ment a vietnámi háború, és mindenki And, you know, anyone who was, anyway, under 25 or 30 was all against the Vietnamese War. és 25 vagy 30 év alattiak mind ellenezték a vietnámi háborút. And here was Srila Prabhupada, you know, telling them that, no, it was, if you have to fight, you have to fight. És akkor jött Srila Prabhupada és mondta, hogy nem, hogyha harcolni kell, akkor harcolni kell. So Prabhupada really was fearless, and because he was so extraordinarily empowered, it just, okay, És they accepted it. Prabhupada félelem nélküli volt, és mivel annyira fel volt hatalmazva, csak elfogadták, amit mondott. So then you can imagine Caitanya Mahaprabhu És akkor képzelhetitek Chaitanya and the Mahaprabhut. type of potency, energy that Lord Chaitanya all of a sudden started to manifest. És hogy milyen hatalmat, milyen energiát kezdett Chaitanya Mahaprabhu hirtelen megnyilvánítani. Before, Lord Chaitanya's energy was this energy of this Samvit Shakti, this
unending and unchallengeable knowledge. Korábban ezt a Samvit Shaktit nyilvánította meg nagyon korlátlan mértékben, ezt a legyőzhetetlen tudást. So Lord Chaitanya's, you know, his sport was, well, we can't do that, but if, you know, for instance, you were playing tennis by yourself, Lord Chaitanyának az volt a kettelése, ezt mi nem tudjuk csinálni, de ez olyan, mintha magaddal teniszeznél. I don't mean hitting it against the wall. Nem úgy értem, hogy falaznál. I mean, first you're on this side of the court, then you're on that side of the court, then you're back on this side, then you're back on the other side. A pálya egyik oldalán vagy, aztán a másik oldalán, aztán megint az egyik oldalán, aztán a másik oldalán. So Lord Chaitanya would, you know, present some understanding of a verse. Az Úr Chaitanya mondjuk beszélt egy versnek egy adott megértéséről, And everyone would say, wow, that's fantastic. és akkor mindenki azt mondja, hogy hát ez fantasztikus. And then Lord Chaitanya would go to the other side and explain something completely different. És aztán átment a másik oldalra, és egy teljesen más szempontból magyarázta, And it was completely contrary to what he just said. ami teljesen ellentmondott annak, amit korábban mondott. But it was also right. De az is igaz volt. And then everyone said, well, that's even more fantastic. De mindenki mondta, hogy hát ez még fantasztikus. And he would go back and forth like this until ultimately everybody got completely confused. És aztán így ment egyik oldalra, másik oldalra, míg mindenki teljesen össze nem zavarodott. Because it isn't an issue of Lord Chaitanya's speaking truth. De itt nem arról van szó, hogy az Úr Chaitanya az igazságot mondja. Whatever he says becomes truth. Bármit is mondjon, az lesz az igazság. So if here he says black is white, then that becomes truth. Hogyha itt azt mondja, hogy a fekete-fehér, akkor az lesz az igazság. And here black is blue becomes truth. És itt meg a fekete-kék. And black is green becomes, so everything, whatever he says becomes truth. Bármit is mondjon, az lesz az igazság. Because truth is Krishna, and truth is what Krishna says or does. Mert Krishna az igazság, és az igazság az, amit Krishna mondva csinál. So that was the first 16 years, and then this great transformation came, Ez volt az első 16 év, és aztán jött ez a nagy átváltozás. where all of a sudden Lord Chaitanya was no longer interested, and he sort of shut down his schooling. Hirtelen az Úr Chaitanyát már nem érdekelte ez az oktatás, és bezárta az iskoláját. First he sort of transformed and started to explain everything in the context of Krishna. Először úgy változott meg, hogy minden Krishnával kapcsolatban kezdett magyarázni. So here were these students, they were busy learning in sort of a completely non-devotional way. Ott voltak a diákjai, és egyfajta nem odaadással kapcsolatos módon tanultak. They were doing secular studies. Világi tanulmányokat folytattak. Now all of a sudden he comes back and everything's Krishna. És akkor hirtelen visszajött az Úr Chaitanya, és minden Krishnával kapcsolatos. Every verse is Krishna, every scripture glorifies Krishna, Minden szentírás Krishnát dicsérti. every word, everything in grammar is to do with Krishna. A nyelvtanban minden szó Krishnával kapcsolatban áll. Now fortunately that grammar based on that everything is Krishna Sajnos ez a nyelvtan, ami azon alapult, hogy minden Krishna, was then later written down by Jiva Goswami. ezt később leírta szerencsére Jiva Goswami. Now how Jiva Goswami knew about it, that I've not read. Hogy Jiva Goswami honnan tudott erről, arról nem olvastam. You see, he didn't even meet Caitanya Mahaprabhu. Mert ő nem is találkozott Chaitanya Mahaprabhu. He met Lord Nityananda. Az Úr Nityanandával találkozott. But in any case, he Namamrita Vyakaran, this grammar based on Krishna's names. Ő írta ezt a Harinamamrita Vyakaranát, azt a nyelvtant, ami Krishna nevein alapszik. So if devotees want to learn Sanskrit, that's where you learn it from. Hogyha a bakták akarnak szanszkritul tanulni, akkor ebből tudnak tanulni. Do you use that in the college? It's too difficult. It's all memorization, and you'd have to be in the college longer. You'd have a long Sanskrit course. Nagyon sok memorizálással jár ez a tanulási forma, és sokkal tovább tartana a főiskola.
Memorization, yes, it's really based on memorization. Igazából ezen alapszik, memorizáláson. So everything all of a sudden became Krishna. Hirtelen minden Krishna lett, And Lord Caitanya had a rasa with the Vaishnavas before. és korábban az Úr Caitanyának volt egyfajta rasszája He would, a Vaisnavákkal. He would sort of tease them. Igazából így cukolta őket. And they used to pray for him. És ők meg imádkoztak érte. They thought, he's so intelligent. Azt gondolták, hogy olyan intelligens. He's obviously so pious just by, Lord Chaitanya's physical appearance. A fizikai megjelenéséből látták, hogy mennyire járul. His demeanor, his behavior. A viselkedéséből. Although Lord Caitanya could be very arrogant, Bár volt időnként nagyon arrogáns. just go around, walking around town, sort of speaking. Anyone want to challenge me, come ahead. Sétált a városban, és akkor csak így mondta, hogy ha valaki vitatkozni akar velem, akkor lépjen elő. But once he started talking, then he was very, very respectful. De amikor elkezdett beszélni, akkor mindig nagyon tiszteletben volt. And although he would defeat the people, he would never defeat them in the way that they felt humiliated. És ha bár legyőzte a vita partnereit, sose olyan módon tette ezt, hogy megalázza őket. And when that famous debate was there with the Kashmiri Pandit, Keshav Kashmiri, És amikor volt ez a híres vitája Késava Kasmirivel, Lord Chaitanya was very careful that no, I shouldn't humiliate him. I shouldn't humiliate him. Úr Chaitanya nagyon óvatos volt, hogy nehogy megalázzam. He has such a big name that he will die if he's publicly humiliated. Annyira híres volt, hogy belehalt volna, hogyha nyilvánosan megalázták volna. So then this big change came where all of a sudden now he's a devotee. És akkor jött ez a nagy változás, amikor hirtelen bakta volt. And so immediately he just sort of entered into the company of devotees. És akkor hirtelen belépett a bakták társaságába. And over that period of 8 years, some devotees came from other parts of India. És aztán a 8 év alatt jöttek bakták India más részeiről. There were, Lord Nityananda was one. Mint például az Úr Nityananda. And there were some others who, as I mentioned, Lokanath Goswami was another. És voltak mások is, mint ahogy említettem, Lokanath Goswami. And Bugarba. They also came, and then Lord Chaitanya sent them away. They were the first ones he sent to Vrindavan. És ők is jöttek, és az Úr Chaitanya aztán elküldte őket. Ők voltak az első két bakta, akiket az Úr Chaitanya Vrindávonba küldött. And it was quite blissful. És nagyon boldog időszak volt. There was a certain point where anyway, I'm supposed to be talking about Lord Chaitanya's travels. This is just sort of a little background. És persze az Úr Chaitanya utazásáról kellene beszélnem, ez csak egy kis There was the event where the Kaji broke the drum. Volt ez az esemény, amikor a Kaji eltörte a dobot. And threatened that, you're all making too much noise with your kirtan. Megfenyegette a baktákat, azt mondta, hogy túl nagy zajt csináltak a kirtannal. So if you continue this, I'm going to kill you all. Hogyha ezt folytatjátok, akkor meg fognak ölni benneteket. So, and the materialistic Brahmins, who were generally Shaktas or other things, they were very happy because, this was all competition for them. És a materialista brahmanák, akik általában sákták voltak, ők meg nagyon örültek ennek, mert ők versenyt láttak. Particularly because Lord Chaitanya had been sort of one of them before. He was one of the scholars before. Főleg, mert Chaitanya Mahaprabhu korábban közülük való volt, ő is egy tudós volt. And he was the top scholar, so now all of a sudden that credibility was just shifted over to the devotees. És ő volt a legkiválóbb tudós, és akkor most így hirtelen az ő
hitelessége vagy kiválósága átkerült a bakták lábára. And there was this wonderful description, both in Caitanya Bhagavat, Caitanya Van egy Charitamrita, csodálatos leírás, ami benne van a Caitanya Bhagavatában és a of Caitanya this. Charitamritában is. Well, in India, this is what they remember Lord Chaitanya for, was the first disobedience movement. Így emlékeznek Caitanya Mahaprabhura Indiára, hogy az első engedetlenségi I don't know whether that's particularly the case, but anyway, Lord Chaitanya certainly gathered all the devotees, and literally they tore down the Kazi's house. És nem tudom, hogy ez így van, de tény, hogy Caitanya Mahaprabhu összegyűjtötte a baktákat, és megtámadták a Kazi házát. There are quite a few places in Chaitanya Bhagavat, and Lord Chaitanya says the following. Több helyen van Caitanya Charitamritában, akkor az Úr Chaitanya a következőket mondja. He says, no one can harm my devotees. Azt mondja, hogy senki sem tudja bántani a This is baktákat. because the Sudarshan Chakra protects them, Mert a Sudarshan Chakra védelmezi just őket. like it protected Ambarish Maharaj and so on. Ambarish Maharaj. Which obviously raises the question, well, what happens when something is happening to us? Persze felmerülhet a kérdés, hogy akkor mi történik, amikor történik velük valami. And we see the example of Haridas Thakur, És persze ott van Haridas Thakur példája, who was whipped in so many marketplaces. akit olyan sok piactéren ostoroztak. So we have to accept that this is either Chaitanya Mahaprabhu's Leela, Krishna's Leela, El kell fogadnunk, hogy ez vagy Chaitanya Mahaprabhunak, Krishnának a lílája, or that Lord Chaitanya is allowing us to actually get the results of our past karma. vagy az Úr Chaitanya engedi, hogy megkapjuk a múlt karmánknak az eredményét. In other words, that it becomes this Krishna karma, it is Krishna's arrangement. Vagyis az a Krishna karmánk, Krishna elrendezése. So, and after, at a certain period, Lord Chaitanya decided to take sannyas. És aztán egy bizonyos időben Chaitanya Mahaprabhu úgy döntött, hogy szannyászt vesz. Lord Chaitanya's ecstasies really varied, which meant that sometimes he thought he was Krishna, sometimes he thought he was Radha, sometimes he was another devotee. Chaitanya Mahaprabhunak az extázisai nagyon változatosak voltak. Néha azt gondolta magáról, hogy ő Krishna, néha azt gondolta, hogy ő Radha, néha azt gondolta, hogy egy másik bakta. And so once in that mood of Krishna, got into this habit of chanting Gopi, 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 and chanting the names of the gopis. És egyszer, amikor a Krishnának a hangulatában volt, akkor lett egy ilyen szokása, hogy azt énekelgette, hogy Gopi, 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 és a Gopik neveit énekelte. So, and now, you know, his students, first they went from just learning grammar to everything is Krishna. Tehát a diákjai először nyelvtant tanultak tőle, aztán át kellett váltaniuk arra, hogy most minden Krishna, And now everything is Gopi, Gopi. és most meg már minden Gopi, Gopi. So, some of them started to tell Lord Chaitanya, well, why are you saying everything is Gopi, Gopi, when everything's Krishna, Krishna? És akkor volt közöttük olyan, aki megkérdezte, hogy hát most miért mondod, hogy mindig ezt, hogy Gopi, Gopi, amikor azt mondod, hogy minden Krishna? And Lord Chaitanya got in his ecstasy, he became very upset and he started chasing them. És akkor az Úr Chaitanya az extázisában nagyon felnyűgödött ettől, és elkezdte kergetni őket. And because these were Brahmins, they felt humiliated, so they got together to attack Chaitanya És Mahaprabhu. mivel a brámanák voltak, úgy érezték, hogy így megalázza őket, és ezért összefogtak, hogy megtámadják az Úr Chaitanyát. They didn't, although they threatened to. Nem tették, csak fenyegették. But Lord Chaitanya, then that became a tipping point for him. De az Úr Chaitanya számára ez egy fordulópont volt. That, you know, I'm going to be constrained remaining a grihastha. Hogy korlátozva leszek, hogyha grihaszta maradok. But sannyasi, everyone respects sannyasis. A szannyászikat viszont mindenki tiszteli. So I'm going to take sannyas. Úgyhogy el fogom fogadni a szannyász rendet. And there are different versions as to how that took place. És különböző leírások vannak azzal kapcsolatban, hogy ez hogy történt. Some is that Lord Chaitanya left. Van, ami szerint az Úr Chaitanya elment. Chaitanya Bhagavat says he informed, all the devotees knew.
Chaitanya Bhagavata azt mondja, hogy tájékoztatta a baktákat, mindenki tudta. Mahaprabhu said, I'm going to go, I'm going to take sannyas. Mahaprabhu mondta, hogy el fogok menni, szannyászt veszek. And it was very difficult for him because it meant leaving the devotees. És nagyon nehéz volt ez számára, mert azt jelentette, hogy ott hagyja a baktákat. Leaving Sachimata, Ott hagyja a Sachimatát. now his mother, who, you know, Vishwarup, his older brother, he already took sannyas. Az anyját, és persze a bátyja Vishwarupa már elfogadta a szannyászt. Jagannath Mishra passed away. Jagannath Mishra elhagyta a testét. Her first daughter-in-law died. Az első sógornő megye meghalt. So now her only son is going to leave. És most az egyetlen fia is elmegy. So, you know, you think you got problems in life. It's a pretty difficult thing to live with. Hogyha azt gondolod, hogy vannak problémáid, akkor látod, hogy vannak olyan helyzetek, And amiket Lord Chaitanya feels and felt the pain of the devotees. az Úr Chaitanya érezte a baktái fájdalmát. But still, there's Chanaka Pandit says, you sacrifice the family for the village, you sacrifice the village for the county, the province, and you sacrifice the province for the country. Mint ahogy van ez az elv, hogy feláldozni a családot, a faluért, a falut a tartományért, a tartományt az országért. So Lord Chaitanya is thinking about the conditioned souls. Az Úr Chaitanya a feltételekhez kötött lelkekre The gondol. world's full of them. Teli van velük a világ. Sure, being with his associates is the greatest bliss. Együtt lenni a társaival a legnagyobb öröm, That's not what he came for. de nem ezért jött. And if he just stays with his associates in Navadvip, what about everybody else in the world? És ő csak ott marad a társaival Navadvipben, akkor mi lesz mindenki mással Navadvipben? What about us? Mi lesz velünk? And taking sannyas, it's a fact, Lord Chaitanya didn't travel all over the world. És szannyász venni egy tény, hogy Chaitanya Mahaprabhu nem járta be az egész világot. But if he didn't take sannyas, would Prabhupada have taken sannyas? De ha ő nem vett volna szannyász kérésű, Prabhupád szannyászt If vett Prabhupada volna. didn't take sannyas, would Prabhupada have come to the West? És ha Prabhupád nem vett volna szannyászt, akkor vajon eljött volna a nyugatra. And ultimately, Chaitanya Mahaprabhu also has to make a statement to his followers. És végsősorban Chaitanya Mahaprabhunak egy kijelentést kell tennie a követői számára is. You have to become a sannyasi. Szannyászikká kell válnotok. Men, Férfiaknak, women. nőknek. Anashita karma palam karyam karam karotiya. What kind of sannyasi? Kurichak, Kurichak, Bahudak, Paribhajikacharya, Paramahamsa. Ez a 4 szintje a szannyásznak. And then there's a stage of sannyas beyond Paramahamsa. És aztán van a Paramahamsa szinten túli szannyász. What is that stage? Mi ez a szint? Vaishnava. Well, no, Vaishnavas do this. A Vaishnavák ezen végig. Beyond Paramahamsa is called Gopi, Paramahamsán túl van a or Gópi, it's called Brijbasi. a Brijbási. They are the sannyasis. Ők a szannyászik. So they are the ultimate sannyasis. Az a végső szannyászik. So you have to become that. Tehát azzá kell válnunk. If you can't become this, how can you become that? Ha nem tudsz ezzé válni, hogy tudsz azzá válni. So Lord Chaitanya decided to take sannyas. Úr Chaitanya úgy And, döntött, hogy szannyászt vesz. That was a little earlier, but in winter time, then he took, now we're starting the travels. És elkezdjük az utazását. So after, in the evening, Sridhar, the banana seller, Sridhar, a banánárus, he brought squash, hozott tököt. and someone else brought some milk. Valaki más pedig hozott tejet. So Chaitanya Mahaprabhu asked Sachimata, make me some lao. És akkor Chaitanya Mahaprabhu megkérte Sachimatát, hogy Squash csináljon cooked in laos. milk. Ez amikor a tököt tejben főzik. And so that was his last dinner at home. Ez volt az utolsó vacsorája otthon.
And then at a certain point, Lord Caitanya got up and he left, and waiting for him was Nityananda Gadadhar, Brahmananda Chandrasekharacharya, and someone else. Jagadananda came later. Huh? Mukunda. And Mukunda. Yes. Aztán elindult, és ezek a bakták várták. So those five. Ez az 5 bakta. And they crossed the Ganga, we Átmentek a Gangán, presume in a boat. They didn't swim. gondolom, hogy hajóval, nem átúztak. Although they were all good swimmers, which is uncharacteristic of Indians. Bár mindannyian jó úszók voltak, ami nem jelent. And they used to bathe in the Ganges 3 times a day. Általában naponta 3-szor fülöttek. And they used to always splash around and do all kinds of games. És ott fröcsköltették egymást, és játszottak. There was this very, remember where we are right now, so we come back. There's this very interesting thing that Vrindavan Das Thakur says. He's actually a disciple and a devotee of Lord Nityananda. Van egy érdekes dolog, amit Vrindavan Das Thakur mond, hogy igazából az Úr Nityananda egyik társának a tanítványa. And he says Lord Nityananda is Ananta, he's Shesha, he's Balaram, so he's combined incarnation of all of these forms. És azt mondja, hogy az Úr Nityananda egy kombinált inkarnációja ezeknek a különböző He formák. says so he's a very good swimmer. És hogy egy nagyon jó úszó. And he swim, and he says he can swim just like a snake. Úgy tud úszni, mint egy kígyó. He says, I've seen him swim. I personally seen him swim, just like Ananta swims in the ocean. Mondtam, hogy láttam személyesen, hogy úgy úszik, Garbhodak ahogy Ananta Ocean. úszik az óceánban. And then, and actually what happened is when Lord Caitanya he sent Lord Nityananda to tell everyone that he was coming back to Śāntipura. Akkor az Úr Caitanya mondta Úr Nityanandának, hogy vissza fog menni Śāntipurba. So Lord Nityananda actually swam from Śāntipura all the way to Navadvip and to tell them. És az Úr Caitanya Śāntipurból elúszott Navadvipig, hogy megmondja ezt. Snakes like to swim. Kígyók szeretnek úszni. So Caitanya Mahaprabhu went to Katwa. Caitanya Mahaprabhu elment Katvába. And he already said earlier to Lord Nityananda, there is a sannyasi there called Keshav Bharati, a great sannyasi. És korábban már mondta, hogy van egy kiváló sannyasi, Kesava Bharati. I'm going to take initiation from him. És tőle fogadja el. So he went there, and they got there early in the morning. Oda ment, és korán reggel értek oda. And he said, I want to give me sannyas. És mondta, hogy szeretném, hogy adjál nekem sannyászt. So Keshav could understand that this wasn't an ordinary person, and of course everyone already knew his fame as Nimai Pandit. Persze Kesava Bharati már is tudta, hogy ez itt nem egy közönséges személy, és mindenki ismerte a hírét Nimai Panditnak. And I'm using the name Caitanya Mahaprabhu and Lord Caitanya, but actually these names didn't exist up until this time. És én használtam ezeket a neveket, hogy Caitanya Mahaprabhu és az Úr Caitanya, de ezen neve nem létezett a sannyász. In other words, no one was actually using these names. Lord Caitanya was called Nimai Pandit. Senki nem használta ezt a nevét, mindenki úgy hívta őt, hogy Nimai Pandit. Or Vishwambar. Vagy Vishwambar. So his mother would call him Vishwambar, or people would, because he was a Pandit, they would call him Nimai Pandit or Vishwambar Pandit. Az anyukája Vishwambarnak hívta, és mivel Pandit volt, akkor Nimai Panditnak, vagy Vishwambar Panditnak hívták. And they did start calling him Gora or Gouranga because of his complexion. És elkezdték Górának, vagy Gourangának hívni a test színe miatt. But Krishna Chaitanya, this comes now. Ez a Krishna Chaitanya, ez csak most jön. So, anyway, to make the long story short, because this is already getting to be a long story, Aztán, hogy a hosszú történetet lerövidítsük, mert jó hosszú kezd lenni a történet.
Caitanya Mahaprabhu took sannyas. Caitanya Mahaprabhu sannyást vett. And it was, well, we have that painting, and which was supposed to be painted by a witness. És persze van ez a festmény ott a konferenciateremben, amit állítólag egy szemtanú festett. And so it was a very extraordinary scene. First of all, the barber refused to cut Lord Chaitanya's hair. Egy nagyon különleges jelenet volt. Először is a fodrász nem volt hajlandó levágni Caitanya Mahaprabhu. So, because here's the hair of the Supreme Personality of Godhead. Mert ugye itt van az Istenség legfelsőbb személyiségének a haja. So, as Krishna, this is the hair that Mother Yashoda combs, or gopis decorate with flowers, wonderfully soft, and so, you know, bluish, reddish sheen sometimes. So, same here, Caitanya Mahaprabhu, now he's going to cut it and he's going to be bald. So it was, everyone was really like overwhelmed. And now this is one of the 7 secondary mellows of ecstasy, rasa, with it, which is pathos. And others. So it was devastating. Everyone was going crazy. But anyway, it was done. Lord Caitanya was in great ecstasy all this time. He's thinking, now I'm going to meet Krishna. This is all just preparation for me to meet Krishna. And he took a bath and then he got initiated. And then he embraced Keshav Bharati, who then became overwhelmed with ecstatic love. So in these days, getting ecstatic love, what we were talking about, was really easy. You just had to be where Lord Caitanya was. And if you were where Lord Caitanya was, then either he touched you, looked at you, maybe embraced you, or just even part of his Sankirtan. And you may have been a very sinful person. Well, Lord Caitanya just gave it. And when you get it, then all other bad things immediately disappear. So, well, we're here, which means that we weren't there. But, of course, the process is still here. And we've spoken a lot about that, how we're fortunate that we're getting Lord Chaitanya's love, but we're getting it, we have to work for it a little. And once Caitanya Mahaprabhu took sannyas, then he said, now I'm going to the forest. So Keshav Bharati Maharaj also said, okay, I'm coming with you. So, because now he's a devotee. He was a Mayavadi before, but now he's a devotee. And he's the incarnation of Sandipani Muni? Yes. So, so they start heading off, and now Lord Chaitanya's travels begin.
És akkor elindultak, és elkezdődtek az Úr Caitanya utazásai. And this is described in detail in these biographies. És erről részletesen írnak az életrajzai. So Lord Caitanya is constantly absorbed in this ecstatic mood. Az Úr Caitanya állandóan el volt merülve az extatikus hangulatban. And it's very interesting, it says, because Keshavarti, who's the guru, therefore he went first and Chaitanya Mahaprabhu's next. És akkor nagyon érdekes, hogy Keshavarti volt a guru, és ezért ő ment elől, és Chaitanya Mahaprabhu utána. And Lord Chaitanya sent his uncle, Chandrasekharacharya is his uncle. És Chandrasekharacharya ő a nagybátyja volt. So he sent him back to Mayapur, És az Úr Caitanya őt visszaküldte Mayapurba. and Jagadananda Pandit and maybe someone else also came to join them. És Jagadananda Pandit és talán még valaki jött csatlakozni hozzájuk. And they started to go dance and chant. És csak táncoltak és énekeltek. But before they started, Lord Chaitanya asked everyone, he says, has anyone got any money on them? De mielőtt elindultak volna, az Úr Caitanya megkérdezte, hogy van-e valakinél pénz? And they said, no. És mondták, hogy nincs. He says, okay, that's right, we're going, but we don't need any money. Whatever is allotted for us in a particular day, that will be arranged by Krishna. If he gives it, he gives it. If he doesn't, he doesn't. És akkor mondta, hogy ez jó, mert nincs semmire szükségünk, bármi is járjon nekünk, hogy egy adott napon megkapjuk, azt Krishna fogja adni nekünk, és ha adja, akkor adja, ha nem adja, nem adja. During these kirtan times, and especially in these travels, Chaitanya Mahaprabhu's diet was more that he was eating at night. És amikor így voltak ezek a kirtan időszakok, vagy mentek, akkor az volt az étkezési szokás a Chaitanya Mahaprabhunak, hogy esténként. Because he would be walking during the day, so that means he would stop and then they would stay at the home of a Brahmin. És akkor este megálltak, és egy brahmana házában maradtak. And then they would eat in the evening. És este ettek. And then whoever Lord Chaitanya was with, then he would talk to him about Krishna all night long. És bárkivel is volt az Úr Caitanya, egész éjszaka beszélt neki Krishnáról. And then in the morning they would continue. És reggel mentek tovább. And then they would be singing Krishna, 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 hey. És akkor énekelték, hogy Krishna, Krishna, Krishna. So that would be kirtan all day long. És akkor kirtanoztak egész nap. So for 3 days, Lord Chaitanya was sort of in this traveling in what is called Radha Desh. És akkor 3 napig Chaitanya Mahaprabhu bejárta ezt a területet, amit úgy hívnak, hogy Radha Desh. And it was a place where, once again, there were no devotees. És ez egy olyan hely volt, ahol nem voltak bakták. There were no devotees. Nem voltak bakták. And so no one would actually join in the kirtan. It was just the devotees who were with Lord Chaitanya. És senki se csatlakozott a kirtanjukhoz, csak ott voltak a bakták, akik az Úr Chaitanyával. Except for those rare people whose homes Lord Chaitanya stayed in at night. Kivéve az a pár ritka személy, akikkel Chaitanya Mahaprabhu éjszakára megszállt. So Lord Chaitanya was heading off to some Rakeshwar Tirtha, Chaitanya Mahaprabhu tartott egy úgynevezett Vakeshwar Tirtha felé, which means some temple of Lord Shiva. ami az Úr Shiva egy temploma. And he was going west. És nyugat felé tartott. But then at a certain point before he reached it, he changed his mind. De mielőtt odaért volna, megváltoztatta a tervét. And you have to remember that Chaitanya Mahaprabhu was under the influence of his internal potency. És ne felejtsük el, hogy Chaitanya Mahaprabhu a belső energiája hatása alatt. He was under the influence of prema bhakti. Prema bhakti hatása alatt állt. And so this is like an ocean.
És ez olyan, mint egy óceán. And when you're on an ocean, then, you know, the currents carry you in different directions. És az óceánban a különböző áramlatok különböző irányokba visznek. Or if the wind comes, then it takes you in another direction. Hogyha jön a szél, akkor az is egy másik And the irányba waves visz. are taking you up and down. És a hullámok fölemelnek és So, visznek. so many things can happen. Annyi minden történhet. And this is the same that's going on. It appears like he changed his mind, Ugyanezt történik, úgy tűnik, mintha megváltoztatta volna a tervét. but it wasn't so much the Lord Chaitanya was changing his mind was being changed. Nem annyira az Úr Caitanya változtatta meg, hanem meg lett változtatva. And this is how, it's another topic, it's a deep topic, Ez egy másik mély téma. but how Krishna, Chaitanya Mahaprabhu, they give themselves over to their Leela Shakti, to their Ladini Shakti, Krishna és Caitanya Mahaprabhu hogyan adják át magukat a Lila Shaktiuknak, a Ládini Shaktiuknak? They are not actors in a drama. Egy színdarabban. So they're not actors in a drama. An actor is someone who's consciously playing out a particular role. Nem színészek, vagy színész egy olyan személy, aki tudatosan játszik valamilyen szerepet. We are not playing the role of Gauramani Das. I'm going to pretend I'm Gauramani Das. De nem Gauramani Das szerepét játszik. He thinks he's Gauramani Das. Ő azt gondolja, hogy ő Gauramani Das. That's because he is Gauramani Das. De hát ő tényleg Gauramani Das. So Lord Chaitanya isn't playing, and the things that happen, they're not good. Well, now I'm going to do the Leela of going home and feeding my daughter. Nem gondolja azt, hogy hát most eljátszom azt a kezdelést, hogy hazamegyek és megetetem a lányomat. So it's not the Leela, this is life. Nem a lila, ez az élete. So Chaitanya Mahaprabhu isn't, from our point of view, it's Leela. From his point of view, it's life. A mi szemszögünkből ez egy lila, de Caitanya Mahaprabhu szemszögéből ez az élet. This is what he's doing. Ezt csinálja. And so when he changes his mind, it's just like what changes our mind? The modes of material nature. Amikor megváltoztatja a tervét, akkor miről van szó? Ugye, mi változtatja meg az ő elményt, a miénket, a kötőerő. So similarly, prema changes Lord Chaitanya's mind. He's under the influence of prema. Caitanya Mahaprabhu pedig a préma változtatja meg. He's the supreme controller, Ő a legfelsőbb irányító, but he's controlled. de irányítás alatt áll. So then he went from west to east, És akkor elmegy nyugatról keletre. because the further he went west, were these non-devotional people. Minél nyugatabbra ment, annál kevésbé voltak oda. So Lord Chaitanya was traveling east. Úgyhogy kelet felé tartott. And because when you go east, then you go towards the Ganges. Lord Chaitanya wanted to take shelter of the Ganga. Keletre mész, akkor a Gangához jutsz, és Úr Caitanya menedéket akar keresni So, a Gangánál. as they were going east, then they came upon some cowherd boys, És ahogy keletre mentek, találkoztak tehénpásztorokkal, and one of them sang kirtan along with Lord Chaitanya and his followers. és az egyik kirtánon kezdett énekelni az Úr Caitanyával és a követőivel. So Lord Chaitanya said, just see, És az Úr Caitanya mondta, hogy csak nézzék. we're still one day travel from the Ganga. Még mindig egy napra van tőlünk a Ganga, But because the breeze from the Ganges comes in this direction, then she transforms the people here already into devotees. de azt mondja, hogy csak mert jön ez a szellő a Gangesztől ebbe az irányba, akkor ez a szellő, ez szellő által már ezeket az embereket baktává And this is the potency of Ganga Devi, just the breeze that flows over her, what to speak of her waters, breeze that blows over her is able to make others devotees. Ez Ganga Devi hatalma, hogy csupán ez a szellő, ami felette elfúj, képes arra, hogy másokat baktáká tegyen. So Chaitanya Mahaprabhu went to Fulia, where Haridas Thakur was. És akkor Caitanya Mahaprabhu Fuliába ment, ahol Haridas Thakur volt. And I decided I want to go see Haridas Thakur. Úgyhogy be akarom látogatni Haridas Thakur. And that was near the bank of the Ganges. Ez a
Ganges partján volt. And this is where he told Lord Nityananda, go to Navadvip and tell them to come to Śāntipura. És akkor itt mondta az Úr Nityanandának, hogy menj el Navadvipbe, és mondd nekik, hogy jöjjenek el Śāntipurba. Now that's not what's in Caitanya Charitamrita. De nem ez van a Caitanya Charitamritában. This is in Caitanya Bhagavat. Ez a Caitanya Bhagavatában van. So it's very interesting. You have two biographers. Nagyon érdekes, hogy van két életrajzíró. And none of them directly witnessed these pastimes. És egyikük sem volt közvetlen szemtanúja ezeknek a ketteléseknek. On one, you have in Caitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami's dependent on Lord Chaitanya's associates. Kaviraj Goswami az Úr Chaitanya társaitól hallott. Sanatana Goswami, Raghunath Das Goswami, these Vaishnavas. Ezektől a Vaishnavaktól. And then of course the notebooks, diaries that they kept. És persze azokat a jegyzeteket ismerte, azokat a And napokat, amiket. on the other hand, you have Vrindavan Das Thakur. És aztán ott van Vrindavan Das Thakur. And he says, Lord Nityananda told me these things. És ő meg azt mondja, hogy az Úr Nityananda mondta nekem ezeket. So what are you going to do? You're going to argue. Don't get into an argument between the two of them. Ne kezdjünk vitába a kettőjük. And he makes the statement quite a few times. Többször teszi ezt a kijelentést. Don't get in between an argument with Vaishnavas. Hogy ne lépjél be két Vaishnava közötti vitába. Now, often this comes because Advaitacharya and Lord Nityananda have this very, they're always making fun of each other. Van ez a különleges kapcsolat az Úr Chaitanyának és az Úr Nityanandának, hogy folyamatosan így csúfolják egymást. But he says, don't get in between argument with Vaishnavas because it's Krishna's lila. És azt mondja, hogy amikor bakták egymással vitatkoznak, sose avatkozz bele, mert ez Krishnának a lílája. Krishna's having fun. Krishna így szórakozik. Okay, I guess if that's the way Krishna wants Krishna to have fun. Jó, hát akkor látszik, hogy így So he says, don't take sides, just let them work it out themselves. Ne foglalj állást senki mellett, hagyd, hogy egymás között lerendezzék. So they have different perspectives. Más a perspektíva. There are, of course, historical incidents. What really happened? És aztán persze vannak történelmi események, hogy mi is történt. And it's possible that multiple things actually happened. In other words, different devotees saw things in different ways. Lehet, hogy több minden történt, különböző bakták másképp láttak dolgokat. Some of these things can be resolved. Vannak olyan dolgok, amiknél lehet egy közös nevezőre jutni. For instance, in his commentary, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur sometimes points out certain inaccuracies in Caitanya Bhagavat. Például Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Caitanya Bhagavatához fűzött magyarázataiban néhány pontatlanságra rámutat. And that's in terms of geography. Ami földrajzi szempontból pontatlanság. But you leave that up to the acharyas, it's not our business. De ezt hagyjuk az ácsáryákra, ez nem a mi dolgunk. And of course there are other biographies of Lord Caitanya. Persze vannak az Úr Chaitanyának más életrajzai is. For instance, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur completely called atheistic and unauthorized. Amiket Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ateistának és hiteltelennek nevezett. But here you have obviously very recognized authors. De itt nagyon elismert szerzőkről van szó. Vrindavan Das Thakur is considered to be both an incarnation of a cowherd boy and Vyasadeva. Vrindavan Das Thakurt egy tehénpásztor fiú és Vyasadeva inkarnációjának tartják. And Kaviraj Goswami is Kasturi Manjari. És Kaviraj Goswami pedig Kasturi Manjari. Eternally liberated soul. Örökké felszabadult. So don't get in between the two of them if they have a difference of opinion. But just accept it and it'll be different. Maybe we'll understand, maybe we won't. Not really not so important. Just like Caitanya Mahaprabhu's disappearance, some people saw him enter Jagannath.
Valaki látta, hogy Jagannathba olvad. Others saw him enter into Tota Gopinath. Valaki látta, hogy Tota Gopinathba Other- ment bele. Others saw him just walk off over the ocean. Volt, akit látta, hogy csak elsétált az óceán felett. What happened? Mi történt? Well, whatever you saw happened. Amit láttál, az történt. We didn't see anything. Nem láttunk semmit. Okay. So, and as I mentioned, Lord Nityananda sort of did his Ananta swimming, it's a long distance. És ez egy hosszú táv, kicsit úgy Nityananda It's an hour's drive from Śāntipura to Vrindavan, to Mayapur, even more. So it's a long swim. Hosszú úszás. Anyway, he swam there, then he told everybody to come. És odaúszott és mondta mindenkinek, hogy jöjjenek. Caitanya Mahaprabhu. Now he's Caitanya Most már Mahaprabhu. ő Caitanya. I should say that, because when you get initiation, you get a name, a new name. Akkor avatást kapsz, akkor kapsz egy új nevet. And that also holds true for sannyasis, És ez szanyaszavatásra is így. although it's not compulsory. Bár akkor nem kötelező. ugye? But for in Mayavad sannyas, because impersonalists, it is. The Ekadanda sannyasis, they always change name. De a Mayavad szanyásziknál ez volt a szokás, az ékadandi szanyászik mindig megváltoztatják. Vaishnav sannyasi, not necessary. Vaisnava szanyásziknál nem feltétlenül. So my name is still the same, Ugyanez a nevem van. although actually my name is Swami. Igazából a nevem az a Swami. Swami is the name, Swami a név. and Sivarama is the prenom. Anyway, what do you call it? There's two names, last name, first name. Vezetéknév és keresztnév. So anyway, that's when after he received the mantra, Miután megkapta a mantrát, then he was thinking now what to call him. és akkor gondolkozott, hogy nevezzem. So he said, but by this time he had realized that Caitanya Mahaprabhu was Krishna. Eddigre ugye megértette, hogy Caitanya So he said, you're always chanting Krishna's name, so your name should be Sri Krishna. Mivel mindig Krishna nevét énekled, az kell, hogy legyen a neved, hogy Sri Krishna. And actually, of course, Sri means Radha, so it means Radha Krishna, but Sri Krishna. Sri, az Rádhára utal, és akkor Sri And Krishna, az because Radha Krishna. you are the consciousness within all conscious beings, És mivel te vagy a tudat, minden tudatos lényben, and because you're conscious of everything that transpires, és mivel tudatában vagy mindennek, ami történik, so therefore you are the personification of Caitanya. és ezért te vagy Caitanya megszemélyesülés. So you are the Chaitya Guru, you are the ultimate guru of everyone. Chaitya Guru, a végső guru. So therefore your name will be Sri Krishna Caitanya. És ezért az lesz a neved, hogy Sri Krishna Caitanya. As usually upon initiation, devotees very happy with his name. Lord Chaitanya was very happy with this name. Mint általában avatásnál a bakták nagyon örültek ennek a névnek, és Caitanya már. So now he became Krishna Chaitanya. És akkor innentől hívták őt Krishna Caitanya. And then Lord Nityananda is telling him, yes, now he's coming to Śāntipura. He said, now everybody come. És akkor az Úr Nityananda mondta, hogy jó, akkor most jön Śāntipurba, úgyhogy jöjjön el mindenki. So by this time, many people had become converted in Mayapur, Eddigre Mayapurban már nagyon sokan megtértek. in Navadvip. Navadvip had become really a center of Vaishnavism. Navadvip a vajsnavizmus központjává vált. And Lord Chaitanya had taken Harinam out on the streets. Az Úr Chaitanya kivitte az utcára a harinámot. Just by his mercy, he'd converted people. Pusztán a kegyéből megtérített embereket. He would just Lord Chaitanya would wander. És
csak vándorolt. He would go to Navadvip, which was actually multiple villages together. Navadvip igazából több faluból áll. So he would just go with devotees from village to village to village. És ment a baktákkal faluról falura. And whoever he met, then he would actually give them a loving devotion. És bárkivel is találkozott, mindenkinek átadta a szerető odaadást. So now all of a sudden there was this huge migration that the population of Navadvip, they heard that their Nimai, who they hadn't seen him now without hair. És akkor egy hatalmas migráció következett be, mert ott voltak Navadvipnek a lakói, rengetegen, akik nem látták még kopaszon. And now he's wearing sannyasi clothes. Sannyasi ruhában. So and his sika was cut off. És a szikáját levágták. This is how Lord Caitanya had a sika in his grihastha days. Lord Caitanyának volt szikája a grihastha. So he said, I'm going to take sannyas and I'm going to cut off my sika. Mondta, hogy most sannyást fogok venni, és levágom a szikám. So Lord Caitanya had sika. Even though he had hair, long hair, he still had a sika. Már hosszú haja volt, de még mindig volt szikája. So they all wanted to go, and so that means, how are they going to get there? They've got to cross the Ganges also. So all kinds of miraculous things took place. Lord Caitanya enabled it to happen. If any of you who's been to Mayapur? Okay, a lot of devotees. So you know what happens when it's time to get on the boat. I mean, when there's a lot of Indians there, especially on the Navadvip side. You have 5 times as many people on the boat than the boat can carry. Now, in days of yore, I've seen boats sink and tip over. That doesn't seem to happen anymore. They're much bigger boats. Boats were really small and there were no motors. They actually rowed across at that time. When we first went, there were no motorboats. And so these people just kept on the boat, but by Krishna's potency, the boat stayed afloat. Az emberek csak így szálltak fel a hajóra többen és többen, de valahogy Krishna potenciájában nem történt semmi. And even if the boats tipped over, then all the people who couldn't swim, all of a sudden they were just floating. És még ha a hajó fel is borult, ment tovább lebegett. So they were all enabled to come. Mindenki el tudott jönni. And there's a statement that even there were all these heavily pregnant women, and still they just sort of floated across. So, and Sachimata came. She got the message. Up until now, it says 12 days. Now, I don't know how the 12 days comes together. That she had been fasting now for 12 days. It may be that she started fasting from the time that Lord Caitanya told her, I'm going to take sannyas. But Lord Nityananda, he said, now you have to come. But you got to break fast, otherwise how you go? You won't have energy. So please cook for me. And she cooked for Lord Nityananda, and after that she ate. So everybody went, except for one person, and that was Vishnupriya. She couldn't go. So sannyasi can't meet his wife. So she stayed. And all the devotees went, and then in Śāntipura there was great kirtan and kirtan festivals going on for a long time. And that
extended. Śāntipura means Advaitacharya's home. És Śāntipura jelenti Advaita Acharya otthon. What devotees have been to festival, Madhavendra Puri appearance in Śāntipura? Voltak bakták Śāntipurban, Madhavendra Puri Few devotees. pár bakta. There's a lot of, because we feed so many people, so it's really overwhelming, but it's, that was the place where, Rengeteg embert etettek at ott. Advaitacharya's home that this Ez was volt all az a helye, taking ahol place. voltak Advaita Acharya házában. And Caitanya Mahaprabhu there met all the devotees, embraced all the devotees. Caitanya Mahaprabhu találkozott ott a baktákkal, megölelte őket. And of course everyone had mixed feelings. És persze mindenkiben ilyen vegyes érzelmek voltak. They were crying, but at the same time they were happy to see him. De közben örömmel látták. They were crying because there's no hair. Sírtak, mert nem volt haja. I can imagine Caitanya Mahaprabhu without his beautiful hair. Képzeljétek el, Caitanya Mahaprabhu a gyönyörű haja nélkül. But at least he was there, and Lord Caitanya was in these great moods of ecstasy. Legalább ott volt, és a nagy extázist tapasztalta. So Chaitanya Charitamrita Kaviraj Goswami beautifully describes what in the morning Lord Chaitanya would really give darshan to everybody. Caitanya Charitamrita nagyon szépen leírja, hogy reggelente Caitanya Mahaprabhu mindenkinek darshan. They would have kirtan. Kirtanoztak. Usually kirtans would last for 3-4 hours. Kirtanok általában 3-4 órán keresztül. Then they would bathe in the Ganges and have lunch. Aztán megfürödtek a Gangesben és ebédeltek. And while their mother Sachi, I don't imagine she cooked for that many hundreds of people herself, but she supervised the cooking. És akkor Sacsi anya nem egyedül főzött sok száz baktának, hanem ő felügyelte a főzést. And she personally cooked for Lord Chaitanya. És személyesen ő főzött. She knew what his favorites were. Ő tudta, hogy mik a kedvenc ételei. Shak and things prepared from banana flour and so on. Nagyon szerette a sakkot és a banánból készült dolgokat, a banánlisztot. These were Chaitanya Mahaprabhu's favorite things. Ezek voltak Caitanya Mahaprabhu kedvencei. And so many other És things. más. Especially big mound of rice Főleg nagy kupac rizs, drowned in ghee. leöntve sok tűzzel. And so that it was flowing out the bottom. Hogy már így folyt ki az alján. And then they would rest, Aztán lepihentek. and then they would have kirtan in the afternoon through to the evening and night. Aztán kirtanoztak délután, egészen éjszakába nyúlóan. And then if you convinced Lord Chaitanya to take rest, then you could sleep. És ha meg lehetett győzni az Úr Caitanyát arról, hogy pihenjen le, akkor tudtál aludni. Otherwise, he would just converse about Krishna all night long. Különben csak beszélgetett Krishnáról egész éjjel. And then they would continue again. És aztán folytatták Krishna. And this was going on. And Lord Chaitanya also had individual exchanges with devotees. Ez történt ott, és aztán persze az Úr Caitanya viszonyzott egyénileg is a különböző. For instance, that was the first time that he met Raghunath Das Goswami. Ez volt az első alkalom, amikor találkozott Raghunath Das Goswami. So Raghunath Das Goswami was 8 years younger than Lord Chaitanya. Raghunath Das Goswami 8 évvel fiatalabb. So he was 16 at that time. Ő akkor 16 éves volt. And that's when he, you know, became a Hare Krishna. És akkor lett Hare Krishnás. So he just wanted to run away. Csak el akart szabadulni, And Lord Chaitanya said, no, don't. You just wait till the time comes. So he also had to wait about 7 years before he was able to get away. And Lord Chaitanya really liked children. He would, whatever age, he would take children in his lap. Az Úr Caitanya nagyon szerette a gyerekeket, bármilyen korúak is voltak, az ölébe vette őket. Advaitacharya had 6 sons. Advaita Acharya-nak 6 fia volt.
This is quite interesting. Advaitacharya is old. Nagyon érdekes, hogy az Advaita Acharya idős. By all accounts, he's in his 90s. 90-es éveiben jár. This is when he's having children. This is when they're having children. Ekkor voltak gyerekei. The children are born, I think, about 2 years apart. Azt hiszem, hogy 2 év különbséggel születtek a gyerekek. From 90 on, 6 times 2 is 12. 90-től vissza kettesével számolsz, az... Of course, he's Mahavishnu, so it doesn't really matter very much. Persze ő Mahavishnu, úgyhogy nem igazán számít. But the most well-known son is Achyutananda. De a leghíresebb fia Achyutananda. So this little boy, I think he's around 4 years old. Volt ez a kisfiú, aki olyan 4 éves lehetett. And he just comes up fearlessly to Lord Caitanya. And Lord Caitanya picks him up and he asks him, he says, little boy, what do you know? He says, I know that you are the Supreme Personality of Godhead. I know you're Krishna who killed Kamsa. I know that you are the source of all incarnations. And Chaitanya says, you're a very smart little boy. And then although Lord Caitanya wanted to leave, then Advaita Acharya convinced him to stay a little longer. Actually, when Lord Caitanya was on the first walk, and I'm going to be finishing soon, when the Lord Caitanya was first coming from Katwa to Śāntipura, as he was going towards the Ganga, he says, Jagannath is calling me. Jagannath is calling me. He says, I'm going to go to Puri. So the idea didn't just come up when he was in Śāntipura, it was already there. And now, but it comes through Mother Sachi because she doesn't want Lord Caitanya to go too far. Mothers don't like their children to be far away from them. Now, Puri is not exactly close. It's 500 kilometers from Mayapur. But at least it's of course, it's a place of Vaishnavas, much closer than Vrindavan. And it's a city. She feels very secure that he's there and he'll be looked after. Vrindavan's a jungle. And Mathura is not a safe place politically. Anyone who comes to invade India comes through Mathura. So they come through Delhi, they come through Mathura. Just on the road is there. So, but here it's also Maharaj Prataparudra is the king, and so it's a politically safe place. So she asks him, please stay in, go to Puri and stay there. And Lord Caitanya agrees, all right, I will live in Puri. And because devotees constantly go on pilgrimage, then you'll all, from Mayapur, you'll always hear from about me. And he said, and occasionally I will come. Actually, only came once. But he said, occasionally I will come. So that's it. That's Lord Caitanya's travels after sannyas. And tomorrow
not tomorrow, next Sunday, then it's Lord Caitanya travels to Jagannath Puri. És akkor jövő vasárnap pedig arról fogunk beszélni, hogy hogyan ment tovább Caitanya Mahaprabhu Jagannath Puriig. It's the 21st, and then after that is Nityananda Trayodasi. Ez lesz 21-én, és akkor utána lesz Nityananda Trayodasi. So, anyway, seems like we may be traveling for a little while. Mert hogy pár alkalom lesz, ahogy így utazunk. I didn't just go place to place. I tried to. I don't know if this formula is working, but anyway, this is what we did today, and then we'll continue next week. Nem akartam csak így említeni helyeket, hanem így beszéltem különböző dolgokról, remélem, hogy ez így működik, és akkor a jövő héten folytatjuk. And we didn't sing as much as I wanted to, but anyway, we'll do that next week. És nem énekeltünk annyit, amennyit terveztem, de majd a jövő héten fogunk. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Szeretettel köszöntünk mindenkit. We're continuing this is our second seminar. I don't know if you have seminars on Lord Chaitanya's walks. Ez a második szemináriumunk, nem tudom, hogy lehet-e mondani, hogy vannak szemináriumok az Úr Caitanya utazásairól, sétájáról. Ezt lehet hallani? And as you see, várjál, nem engem. As you see, we started with the kirtan. És kirtannal kezdtük, ahogy látjátok. We're about to continue with the kirtan. És most folytatni fogjuk egy kirtannal. Chanting this prayer to the lotus feet of Caitanya Mahaprabhu. Elénekeljük ezt az imát az Úr Caitanya lótuszlábához. And today is also the disappearance of Sripad Madhvacharya. És ma van Sripad Madhvacharya eltávozási napja is. De nincs kép az oltáron. Nem szokunk képet rakni. But the picture of Madhvacharya is absent on the altar, and it should be there. So we're going to sing this song. Tehát énekelni fogunk most egy dalt. But before we do, we'll read the translation. De mielőtt elkezdjük, elolvassuk a fordítását. And I'll just read the English translation. My dear Lord Caitanya, please be merciful to me, because who can be more merciful than your lordships within these three worlds? Your incarnation is just to reclaim the conditioned fallen souls, but I assure you that you will not find a greater fallen soul than me. Therefore, my claim is first. My dear Lord Nityananda, you are always joyful in spiritual bliss. Since you always appear very happy, I have come to you because I'm most unhappy. If you kindly put your glance over me, then I may also become happy. My dear Advaita Prabhu, husband of Sita, you are so kind, please be merciful to me. If you are kind to me, naturally Lord Caitanya and Nityananda will also be kind to me. O Swarup Damodar, Shri Sanatan Goswami, Shri Rup Goswami, Raghunath Das Goswami, Raghunath Bhatt Goswami, Gopal Bhatta Goswami, Shri Jiva Goswami, and Lokanath Goswami. O Srinivasacharya, please be merciful to me. Narottam Das always desires the company of Ramachandra Kaviraj. Okay. Shri Krishna Chaitanya Prabhu
Doya Koramore Shri Krishna Caitanya Prabhu Doya Koramore Toma Bina Kedayalu Jagata Samsare Toma Bina Kedayalu Jagata Samsare Patita Pavana Hitu Kavayavatara Patita Pavana Hitu Kavayavatara Oshamopa Tita Prabhu Napaibeara Mahaprabhu Nityananda Premananda Shuki Mahaprabhu Nityananda Vipa bolo Kanakoro Amibado Duki Vipa bolo Kanakoro Amibado Duki Doya Koro Shitapati Advaita Gosai Doya Koro Shitapati Advaita Gosai
kripa bole Caitanya Tava kripa bale Caitanya Caitanya Prabhu Goya Koramore Krishna Caitanya Prabhu Goya Koramore Dayalu Jagata Samsare Prabhu Nityananda Premananda Sukhi Bolo kana koro ami badhoduki Jai Shri Caitanya Mahaprabhu ki jai Shri Shri Panchatattva ki jai Jai Nitai Gaur Premanandi Hari Jai Jai Shri Caitanya Jaya Nityananda Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare No Nitya Seva announcements this week. Ezen a héten nincsen Nitya Seva bejelentés. That's not good news. Ami nem jó hír. So, this coming week is Nityananda Trayodasi. A következő héten lesz Nityananda Trayodasi. So, if we really want to get Lord Nityananda's mercy, then this is the week to do it. Úgyhogy ha igazából szeretnénk megkapni az Úr Nityananda kegyét, akkor ez a hét jó hozzá. So if anybody's been waiting for an auspicious time, this is it. Ha valaki várta, hogy legyen valami kedvező időpont, akkor ez most az. As they say, this is as good as it gets. Azt mondják, hogy ennél jobb nem is lesz. And that's why we worship Gaurnitai. És ezért imádjuk Gaurnitájt. Parama Karuna Pahudvijana, because they are Parama Karuna. They are very, very
merciful. Mert ők nagyon-nagyon kegyesek. The Lord Caitanya is already merciful. Az Úr Caitanya már kegyes. Krishna is merciful. Krishna kegyes. And Caitanya Mahaprabhu is more merciful. És Caitanya Mahaprabhu még kegyesebb. Because he has the soft heart of Srimati Radharani. Mert neki Srimati Radharani puha szíve van. Not really Radharani's heart, but her mood has softened his heart. Nem igazából Radharani szíve, de Radharani hangulata meglágyította az ő szívét. Ladies have much softer hearts than men. A hölgyeknek puhább szíve van, mint a férfiaknak. That's why it's easier for them to express devotion. Ezért könnyebb a számukra kifejezni az odaadást. And Srila Prabhupada makes this point several times. Srila Prabhupada többször mondja ezt. That it's sort of more natural. Bhakti yoga is more natural for ladies. Hogy a bhakti yoga természetesebb a hölgyek számára. Men are more cerebral. A férfiak inkább az agyukban vannak. And more sensual. És érzékibbek. So they got problems up here and down there. Nekik problémájuk van fent, és problémájuk van lent. Ladies have it in between. A hölgyeknek középen van. So, so Lord Caitanya is very merciful. Az Úr Caitanya nagyon kegyes. The Lord Nityananda is more merciful. De az Úr Nityananda, ő még kegyesebb. More merciful because he's in this role of an avadhuta. Még kegyesebb, mert ő ebben a világban egy ilyen avaduta. Which means that he has the luxury of being always absorbed in ecstatic love. Ami azt jelenti, hogy ő megengedheti magának, hogy állandóan el legyen merülve az extatikus szeretetben. He doesn't really have to come out of that situation in order to preach. Nem kell kilépnie ebből ahhoz, hogy prédikáljon. Because preaching means that you got to relate to people where they are. Ugye a prédikálás azt jelenti, hogy viszonyulni kell ahhoz a szinthez, ahol valaki tart. And Lord Nityananda's preaching is that he just gives. És az Úr Nityananda prédikálása az az, hogy ő csak ad. He just if someone has just a little attachment to Caitanya Mahaprabhu, then he just gives them his mercy. Ha valakinek csak egy kis ragaszkodása is van az Úr Caitanyához, akkor az Úr Nityananda adja neki a kegyét. And even if he doesn't, as long as someone's not a Mayavadi. És még ha nem is, hogyha valaki nem egy Mayavadi, you can be unlimitedly sinful. Lehet végtelenül bűnös. Just don't be a Mayavadi. Csak ne legyen Mayavadi. That's like the scraping the bottom of the barrel. Az már, amikor valaki kaparja a hordónak az Can't alját. get any lower than that. Ennél alacsonyabbra már nem lehet You may be menni. very austere, you may follow regulative principles. Lehet valaki nagyon lemondott, követhet szabályozó elveket. But still, in terms of how Krishna, Caitanya Mahaprabhu rates Mayavadis, they're the worst. De Krishna és Caitanya Mahaprabhu úgy értékeli a Mayavadikat, hogy ők a legrosszabbak. And then maybe Buddhists compete for zero position. És a buddhisták versenyeznek ezért a nulla szintért. The Buddhists are zero, they're one, and ők a nulla, ők meg az egy. And Lord Nityananda is very kind. És az Úr Nityananda nagyon kedves. And so much so that it's contagious. Annyira, hogy már fertőző. And Caitanya Mahaprabhu tends to make some conditions. És Caitanya Mahaprabhu támaszt feltételeket. Vishayacharya, you give up sinful activity. Add föl a bűnös tetteket. Lord Nityananda doesn't even make that as a condition. Az Úr Nityananda még ezt a feltételt sem szabja. You just somehow or another have to be fortunate enough to come into his vision.
csak valahogy kerülj a látószögébe. And that contagion affects Lord Caitanya. És ez a fertőzés, ez hat az Úr Caitanyára is. So Lord Caitanya, Lord Nityananda together, they become the beneficiaries of the Patita Pavana, of the very fallen. És az Úr Caitanya és az Úr Nityananda, ők lesznek a legelesettebbek jótevői. And that's why they are our worshipable deities. És ezért ők az imádandó isteneink. We worship Gaurnitai. Gaurnitájt imádjuk. We don't worship Radha Krishna. Mi nem Ráda Krishnát imádjuk. We worship Gaurnitai, and by their grace our Pujala Ragapata Gauravabhami. By their grace we're hoping that we'll attain the opportunity to worship Radha Krishna. Mi Gaurnitájt imádjuk, és reménykedünk abban, hogy az ő kegyükből meg fogjuk kapni a lehetőséget, hogy Ráda Krishnát imádjuk. But just so that we keep that in mind, Prabhupada was kind enough to therefore allow us to worship Radha Krishna with a particular mood, which is the mood of Lakshmi Narayan. És ugye ezt észben tartjuk, Srila Prabhupád lehetővé tette a számunkra, hogy Ráda Krishnát is imádjuk Lakshmi Narayan hangulatában. So devotees should always keep that in mind. Bakták mindig tartsák ezt észben. Especially householders when they want to have deities at home. Főleg grihaszták, hogyha murtikat szeretnének az otthonaikban. Don't start with the most difficult. Ne a legnehezebbel kezdjétek. Start with the easiest. A legkönnyebbel kezdjétek. So, Shaligrams, Jagannath, Radha Krishna, Sitaram, you name it, devotees think up of an unlimited list of deities that they can worship. Bakták rengeteg mindent ki tudnak találni, hogy milyen murtit szeretnének imádni. But of course, often we think that if something's easy, then it's not as beneficial. Gyakran azt gondoljuk, hogy ha valami túl könnyű, akkor nem olyan áldásos. But actually, the fact is that Gaurnitai not only is the easiest means to be blessed, but they also give the most. És Gaurnitai nem csak, hogy a legkönnyebb elégedetté tenni, hogy az ember elnyeri az áldásaikat, de ők tudják a legtöbbet is adni. So everything is available just by the worship of Lord Caitanya, Lord Nityananda. Minden elérhető csupán az Úr Caitanya és az Úr Nityananda imádatával. And we left off in Śāntipura, right? Śāntipurban álltunk meg. And we were still there. Még ott voltunk. Śāntipura is Śāntipura is a very important place. Śāntipura egy nagyon fontos hely. Although sort of politically it's always been communist. Politikai szempontból mindig is egy kommunista terület volt. Of course, West Bengal was politically communist. Nyugat-Bengál I just say that because the mood towards Vaishnavas in Śāntipura was not supportive, always supportive. Ezt azért mondom, mert a hangulat a Vaisnavák felé Śāntipurban nem volt mindig támogató erejű. Of course, that was also the case in Navadvip. Persze ez volt a helyzet Navadvipben is. Up until Caitanya Mahaprabhu actually converted everybody. Ameddig Caitanya Mahaprabhu meg nem térített mindenkit. And but nonetheless, the great majority of people in Caitanya Mahaprabhu's time and today are Hindus in Śāntipura. Az emberek nagy része Caitanya Mahaprabhu idejében és ma is hinduk Śāntipurban. I think usually the percentage is around, in this whole area, is around 80% and 20% between Muslims and 20% Muslims, 80% Hindus. Ezen a területen az aránya a muszlimoknak és a hinduknak az a 20-80%.
and with the Hindu population growing. És a hindu népesség nő. Excuse me, the Muslim population. Elnézést, a muszlim népesség nő. And of course, as you know, this area was under the supervision of Chandkazi. És hogy tudjátok, ezt a területet Chandkazi felügyelte. And all of West Bengal was under the kingship of Nawab Hussain Shah. És egész Nyugat-Bengál felett pedig Nawab Hussain Shah uralkodott. And the line of demarcation between West Bengal and Orissa, which is now called Odisha, is the Bhagirati Ganges. És Orissa és Nyugat-Bengál között a határ az a Bhagirati Ganges. Which people tend to call Hooghly. I don't know where they got the name from. Amit most úgy hívnak, hogy Hooghly, nem tudom, hogy ez a név honnan jött. Probably there's a good reason for it. Valószínűleg van jó oka. And the Bhagirati is one of the branches, many branches of the Ganges that comes into the Bay of Bengal here. És a Bhagirati az egyik ága a Gangesnek, ami belefolyik itt a bengáli öbölbe. Historically very important for us because we read about it in Srimad Bhagavatam. Történelmi szempontból fontos a számunkra, hiszen olvasunk róla a Srimad Bhagavatamban. And one reason that Śāntipura is also very famous, which in my earlier days when I used to do shopping for devotees. És Śāntipura amiatt is nagyon híres a korai napokban, amikor még vásároltam a baktáknak. Because ladies would always remind me, get me some Śāntipuri saris. A hölgyek mindig emlékeztettek, hogy hozzál nekünk Śāntipuri szárikat. So Śāntipura, they had a particular style of sari, and that whole area, I mean our whole area was actually very well known for handloom. Śāntipurban nagyon sajátos típusú szárit készítenek, és ez az egész terület híres erről a kézi szövésről. So if you go in Mayapur, we crossed the Ghat to Godruma. Hogyha Mayapurban átmentek a Gátnál Godrumába, crossed the Jalangi. Át a Jalangin. And they're just walking up from the Jalangi, then you're passing these villages, and everyone does handloom work. És akkor ott az ember megy át ott a falun keresztül, akkor látja, hogy mindenki sző, ilyen kézi szővével. Same handloom machines they've been using for hundreds of years. Ugyanolyan szövőszékkel, mint amit több száz éve használnak. So Caitanya Mahaprabhu had come in this 3 days before he took sannyas. He came to Śāntipura. Tehát ebben a 3 napban, mielőtt szanyászt vett, az Úr Caitanya elment Śāntipurba. It's 3 days, and there's a version of 7 days. Van, ahol azt írják, hogy ez 3 nap volt, valahol azt, hogy ez 7 nap volt. Since last week I read Caitanya Chandradhoyanakata by Kavi Karnapur. A múlt hét óta olvasom a Caitanya Chandradhoyanatakát Kavi Karnapurtól. I finished it this morning. Ma reggel fejeztem be. And as I'd mentioned before, Vrindavan Das Thakur, Kaviraj Goswami, and Kavi Karnapur, sometimes there's a different details. És hogy említettem már, a 3 szerző, ahogy ír, van a részletekben eltérés. This is one. How long did it take to get from Mayapur to Katwa to Śāntipura? Ez az egyik eltérés, hogy mennyi ideig tartott, míg az Úr Caitanya Mayapurból elment Katvába, és aztán Śāntipurba. 7 days, 3 days. 7 nap, 3 nap. One thing for sure is that when they arrived in Śāntipura, de ami biztos, hogy amikor megérkeztek Śāntipurba, the first thing Lord Nityananda told Advaitacharya, az első dolog, amit az Úr Nityananda Advaitacharyanak mondott, he's been in ecstasy all this time. Az volt, ő extázisban volt egész idő alatt. That means I haven't eaten and I haven't drunk. Ami azt jelentette, hogy nem ettem és nem ittam. So I'm hungry. Éhes vagyok. He said, he can live off ecstasy, I need food. De ő tud az extázison élni, nekem kell ennem.
So, and that's one of the festivals that we celebrate. Of course, that's in springtime or coming up time. Ez az egyik fesztivál, amit ünneplünk, persze ez tavasszal van. Appearance or disappearance? Appearance. Yes. Huh? Yes, appearance. Disappearance? Anyway, it's around the Gaur festival time. Gaur fesztivál ideje közelében van. Appearance or disappearance? Huh? Yes, appearance. And so at this time also, Caitanya Mahaprabhu, Lord Nityananda, and Advaitacharya, they were present and together. Ekkor is Caitanya Mahaprabhu, az Úr Nityananda és Advaita Ácsárya együtt jelen voltak. And they would take prasadam together. És együtt tiszteltek praszádomot. There were other occasions when that also happened. Volt más alkalom is, amikor ez történt. Caitanya Mahaprabhu returned from Ramakeli when he was trying to come to go to Vrindavan. Mikor Caitanya Mahaprabhu visszajött Ramakéliből, el akart menni Vrindavanba. He unsuccessfully went. Sanatana Goswami suggested he come back. Ugye nem volt sikeres, Sanatana Goswami azt javasolt, hogy jöjjön vissza. And perhaps another time when Lord Chaitanya was sort of walking along the Ganga. És egy másik alkalommal, amikor az Úr Chaitanya a Ganges mellett sétált. Fulia, this whole area is called Fulia. Ezt az egész területet úgy hívják, hogy Pulia. And this was also where Haridas Thakur had his cave. Itt volt Haridas Thakurnak a barlangja is. And Haridas Thakur and Advaitacharya, they were very close. Haridas Thakur és Advaita Ácsárya nagyon közel álltak egymáshoz. So when Caitanya Mahaprabhu was here, then so many devotees came. Amikor Caitanya Mahaprabhu itt volt, olyan sok bakta jött el. And yes, we mentioned that all the devotees in Mayapur except Vishnupriya, they were able to come. Ezt említettük, hogy az összes bakta Vishnupriyán kívül eljött. And Kavi Karnapur explains that whenever Lord Chaitanya came, this was the same phenomenon, that all these crowds converged. És Kavi Karnapur írja, hogy amikor az Úr Chaitanya ment valahova, akkor mindig nagy tömegek gyűltek össze. There were so many people, the Lord Chaitanya actually couldn't even bathe in the Ganges. He couldn't get to the water. Akkora tömeg volt, hogy az Úr Chaitanya nem tudott eljutni a Gangeshez, nem tudott a vízbe bemenni. So, but what they would do is, and of course, you know, the huts that they lived in, I mean, these weren't brick buildings. És akkor ilyen kunyhókba laktak, nem kőépületekbe. So these were mud huts. Vagy vályog épületekbe. It doesn't take much, you know, to damage them or to push them over. Nem kell sok ahhoz, hogy az ember kidöntse a falait. So they would build these bamboo fences around at night. És akkor ilyen bambusz kerítést építettek köré éjszakára. That's going to be a lot of help. Sokat fog segíteni. And that's what happened when people came. They just like walked over the fencing. Akkor jöttek az emberek, akkor csak így átmentek a kerítéseken. It's the Indian way. Az indiaiak így csinálják. Something's in the way, just push it over. Ha valami az utatban áll, akkor csak lökd fel. So it was very difficult to actually control the crowd. Nagyon nehéz volt irányítani a tömeget. And there's also mention of in Advaitacharya's house of Lord Chaitanya coming up to a balcony on the second floor. És arról is jönnek, hogy az Úr Chaitanya felment a Advaita Ácsárya házában a második emeletre, a balkonra. I've seen two-story mud buildings in further on in Radhadesh. Láttam kétszintes vályogházakat Radhadesh felé. Going towards Ekachakra. Ekachakra felé. Balconies, that I didn't. Erkélyt, azt nem láttam. And of course there's something here in terms of the translations that I'm reading. Persze itt kérdéses a fordítás is, amit olvasok.
a certain level of accuracy, how accurate they are. Mennyire pontos. But of course, Advaitacharya was he was like an aristocratic brahmana. Advaita Acharya egy arisztokratikus brámana volt. And it isn't that they didn't have fired bricks. És nem arról van szó, hogy nem volt égetett tégla. But that wasn't what the common man was using. De a közönséges emberek nem használták. Just one little story that I'd like to say. Egy rövid történet, amit szeretnék elmesélni. And this was something I sent around to a few devotees a couple of days ago. Amit elküldtem egy pár baktának néhány napja. And this was from a little book my god sister Mula Prakriti produced. És ez egy kis könyvből volt, amit az Isten testvérem Mula Prakriti adott ki. She'd since passed away. Azóta elhagyta a testét. But she was in her time one of the biggest book distributors, big book distributors. De az ő idejében ő volt az egyik legnagyobb könyvosztó. Book distribution means big book distribution. Könyvosztás az azt jelenti, hogy nagy könyveknek az osztása. So she wrote about this one Vaishnav who showed up one day in Sridham Mayapur, in Mayapur Chandradoya Mandir. Írt egy Vaishnaváról, aki egy nap megjelent a Mayapur Chandradoya Mandirban. And asking whether there was anyone here who was a disciple of Bhaktivedanta Swami. És kérdezte, hogy van-e itt valaki, aki Bhaktivedanta Swami tanítványa? Nobody there who wasn't a disciple of Bhaktivedanta Swami. Nem volt senki, aki nem volt Prabhupád tanítványa, Bhaktivedanta Swami tanítványa. Well, I don't know. Maybe this was already after Srila Prabhupada's disappearance, was it? Lehet, hogy ez már Srila Prabhupád eltávozása után volt. Anyway, so there may have been, and there may have been other disciples. So lehettek más tanítványok is ott. And so he said, I want to tell you a story. És akkor mondta, hogy el akarok mesélni egy történetet. So he was a pujari of Advaita, the temple by Advaitacharya's house. Ő volt a pujári az Advaita Acharya háza melletti templomban. Now, in days of yore, we used to go also to this festival. Régen mi is elmentünk erre a fesztiválra rendszeresen. Madhavendra Puri fesztiváljára. But I mean, they distribute a lot of prasadam. Rengeteg prasadamot osztanak. And thousands and thousands of people come. Sok ezer ember jön el. And as I mentioned before, when they come, they don't wait. És hogy korábban említettem, amikor jönnek, akkor nem várnak. So usually the prasadam is served after the festival. Általában a prasadamot a fesztivál végén osztják. But there was so many people around, it was sort of hard to really get into the festival. De olyan sokan voltak, hogy igazából nehéz volt bemenni a fesztiválra. But anyway, it's really quite a wonderful event. Nagyon csodálatos rendezvény. And this pujari came, and he said that he was holding a BTG. És jött ez a pujari, és a kezébe volt egy BTG. He said, I want to tell you that many decades ago. És akkor mondta, hogy el akarom mesélni nektek, hogy sok évtizeddel ezelőtt This grihasta used to come, and he would chant japa in the temple. Volt egy grihasta, aki rendszeresen eljött, és ott japázott a templomban. And he would stay here for some time. És egy darabig itt maradt. And I didn't really disturb him, because he was just always chanting. És így nem akartam zavarni, mert mindig csak japázott. But I got acquainted with him by seeing him regularly. Úgy megismerkedtem vele azon keresztül, hogy rendszeresen láttam. And then one day I saw this sannyasi. És aztán egy nap pedig láttam egy szanyászit. And he was sitting, and he was also chanting. És ő is ott ült és japázott. So when I looked closer, then I saw
this is the same person as that grihasta. És akkor, ahogy így jobban megfigyeltem, láttam, hogy ez a szanyászi, ez ugyanaz a személy, mint ez a grihasta volt. So I went over and I introduced myself and I asked him what his name was. És oda mentem hozzá, bemutatkoztam, és megkérdeztem, hogy hogy hívják. So he said, my Abhay Charanarvinda Bhaktivedanta Swami. Mondta a nevét. That's my name. Ez a nevem. And we talked a little. Beszélgettünk egy kicsit. And then he said, please give me your blessings. És azt mondta, hogy kérlek, add az áldásaid. Because my spiritual master gave me an impossible task. Mert a lelki tanítómesterem egy lehetetlen feladatot bízott rám. To go to the West and to preach Krishna consciousness there. Hogy menjek el nyugatra, és ott prédikáljam a Krishna tudatot. And I'm going to go. The person said, I'm going to go tomorrow. But that's what Leelamrita also says. That Prabhupada came to Mayapur the day before. És akkor mondta, hogy holnap fogok elindulni, és ezt mondja a Leelamrita is, hogy mielőtt Prabhupada elindult volna, akkor elment előző nap Mayapurba. How without a car Prabhupada would have gone to Śāntipura and Mayapur and gone back. Hogy Prabhupada pont hogy ment Mayapurba és Śāntipurba és vissza. Not impossible, but it was hard getting around in those days. Nem lehetetlen, de abban az időben elég nehéz volt közlekedni. He said, and tomorrow I'm getting on a boat and I'm going. És mondta, hogy holnap felszállok egy hajóra és elindulok. So I came here because this is such an important place. És ide jöttem, mert ez egy olyan fontos hely. And this was sort of a point of relevance. It's such an important place because this is where Lord Caitanya, Lord Nityananda and Advaita Acharya would sit. Ez egy annyira fontos hely, mert az Úr Caitanya, az Úr Nityananda és Advaita Acharya itt ültek. And they would talk about spreading Krishna consciousness all over the world. És beszélgettek arról, hogy elterjesszék a Krishna tudatot az egész világon. That was a very illuminating thing that Srila Prabhupada was saying. Ez egy olyan dolog volt, amit Srila Prabhupada mondott, hogy így nagyon rávilágított erre. About Śāntipura. Śāntipura jelentőségére. And anyway, just to finish the story. És hogy befejezem a történetet. Says then the pujari said, then I hadn't seen him for a long time. És akkor folytatta a pujari, hogy és aztán hosszú ideig nem láttam. And then one day these white people showed up. És egy nap jöttek fehér emberek, fehér bakták, fehér vajsnavák. And I didn't know quite what to make of them. És nem tudtam, hogy mit gondoljak róluk. But they gave me this magazine. De adtak nekem egy magazint. And then I saw in the magazine, I saw the picture. És a magazinban láttam a képét. And I saw that it was the same person. Láttam, hogy ez ugyanaz az ember. It was the same Swami who was before Grihasta. Ugyanaz a Swami, aki korábban Grihasta volt. And then I could understand that his mission was successful. And I spoke with the devotees. És értettem, hogy a missziója sikeres volt, és akkor beszéltem a baktákkal. So he came just to sort of relay that story. És azért jött el, hogy elmesélje ezt a történetet. So, but in terms of Śāntipura, just the importance of Śāntipura is a place where these three Prabhus, they would actually discuss how to spread Krishna consciousness all over the world. Śāntipura, tehát egy fontos hely, mert ez a három Prabhu ott beszélt erről, hogy hogyan terjesszék el a Krishna tudatot az egész világon. These were certain things that Srila Prabhupada sort of picked out of places of pastimes. Ez volt az egyik hely, amit Srila Prabhupada kiválasztott a kettelések helyszínei közül. Just like if you go to the back of Radha Damodar Temple. Mint hogyha elmész a Radha Damodar templom mögé. I mean right behind the temple. Közvetlen a templom mögé. And I mean things have changed a lot. És már sokat változtak a dolgok. They still keep a little garden over there that's fenced off. De még mindig van ott egy kis elkerített kert. So Prabhupada said, this is where the 6 Goswamis used to take prasadam.
És Srila Prabhupád mondta, hogy itt szokott praszádomot tisztelni a 6 Goswami. And this is where they used to talk about spreading Krishna consciousness És all ők over the world. itt beszéltek arról, hogy elterjesszék a Krishna tudatot az egész világon. So Prabhupada knew these things. A Prabhupád tudta ezeket. And then, well, let's move on. Caitanya Mahaprabhu left. És akkor menjünk tovább. Caitanya Mahaprabhu elindult. And this Caitanya Mahaprabhu's leaving is a sort of lila that gets repeated throughout his movements. És ez, hogy Caitanya Mahaprabhu elmegy valahonnan, ez ismétlődik, ahogy mozdul. And Kaviraj twice quotes this verse, which I don't know. És Kaviraj Goswami kétszer is idézi ezt a verset, But amit Prabhupada nem would tudok. often quote it, that a sadhu is as hard as a thunderbolt and as soft as a rose. Prabhupád is idézte, hogy egy szádu olyan lágy, mint egy rózsa, de olyan kemény, mint egy villámcsapás. So devotees would, Lord Caitanya started to leave. First they would always try to appeal to him to stay a little longer. Amikor az Úr Caitanya készült valahonnan elindulni, akkor először a bakták mindig kérlelték, hogy még maradjon egy kicsit. And usually he would. És általában maradt is. Same thing. Krishna wanted to leave Hastinapur. Yudhishthira Maharaj said, just stay a little longer. Ugyanez volt, mikor Krishna el akart menni Hastinapurából, akkor Yudhishthira mondta, hogy maradj még egy kicsit. And then so Krishna said, all right. És akkor Krishna mondta, hogy jó. Well, I mean, ultimately, you can't just, they're going to keep saying, stay a little longer, so there's no end to it. De aztán végső soron mindig fogják mondani, hogy maradj még egy kicsit, sose lesz vége. Because no one's going to say go. Senki sem fogja mondani azt, hogy menj. But still, you got to go. De még mindig menni kell. And so it was the same with Caitanya Mahaprabhu. At a certain point, then he went. És akkor ugyanez volt Caitanya Mahaprabhuval, hogy egy ponton aztán elindult. And then the next thing that devotees do is, all right, we accompany them along. És akkor a másik dolog, amit a bakták szoktak csinálni, hogy hát akkor megyünk vele. And that would vary. In Puri, they would go as far as Alanath, or some even actually went as far as Vijayanagar. És ennek voltak változatai. Amikor Puriból indult el Caitanya Mahaprabhu, akkor volt, aki elment Alanathig, és aztán volt, aki meg tovább ment Vijayanagarig. Yeah, by some accounts, that's a long way, Vijayanagar. Az messzi van. And but then at a certain point, there was only a group. Once again, it was Lord Nityananda. Now at this point, Lord Nityananda, Jagannananda, Caitanya Mahaprabhu, Mukunda, and someone else were with Lord Caitanya. Ezek a bakták voltak az Úr Caitanyával. And meanwhile, there were these hordes of Vaishnavas behind them. És mögöttük ott volt ez a hatalmas sereg Vaishnava. So Lord Caitanya would then just now you should stop. És akkor Úr Caitanya egy ponton mondta, hogy jó, most akkor álljatok meg. And there's a transition. You have to remind me where we are later. There's a transition in Caitanya Mahaprabhu's pastimes. Van egy ilyen tranzíció Caitanya Mahaprabhu kefteléseiben, that takes place with this sannyas. ami ezzel a szanyásszal történik. Now, for the first 16 years, Lord Caitanya is a scholar. Az első 16 évben az Úr Caitanya egy tudós, He's very proud of his learning. nagyon büszke a tudására, Then he becomes a Vaishnava. aztán Vaishnava lesz. Now, the moods that Caitanya Mahaprabhu exhibits are mixed. A hangulat, amit az Úr Caitanya Mahaprabhu kifejez, az kevert. But very often he's in the role of the Supreme Personality of Godhead. De nagyon gyakran az Istenség legfelsőbb személyisége szerepében And van. that may be as
Lord Caitanya, Supreme Personality of Godhead, Lord Narayan, Lord Krishna, some other incarnation. És akkor lehet az Istenség legfelsőbb személyiségeként az Úr Caitanya, az Úr Krishna, az Úr Narayan, valamelyik másik inkarnáció. Often Lord Caitanya makes it clear, I am He, I am the Supreme. Gyakran kifejezi az Úr Caitanya, hogy én vagyok ő, én vagyok a legfelső. And then Lord Caitanya makes references to these Mayavadis. És aztán az Úr Caitanya utal ezekre a májavádikra. He said, I come to save everybody except those Mayavadis. Azért jöttem, hogy megmentsek mindenkit, kivéve ezeket a májavádikat. Says they're cutting my body. They say I have no hands. They say I have no arms. Ők darabokra vágják a testemet, azt mondják, hogy nincsenek lábaim, nincsenek karjaim. And he says that in Varanasi there's this Prakashananda, and I've made him a leper. Mondta, hogy Varanasiban van ez a Prakashananda, akit leprássá tettem. And he's still speaking against me. És még mindig ellenem beszél. So Caitanya, and then he would say, I was sleeping in the ocean of milk, and this Advaitacharya, he woke me up. És aztán mondta, hogy Caitanya, hogy ott aludtam a tejóceán közepén, és Advaita Acharya felébresztett. And it was by his calling that I came. És az ő hívása miatt jöttem. So this mood, Caitanya Mahaprabhu wasn't hiding that he's Krishna. Tehát az Úr Caitanya Mahaprabhunak volt ez a hangulata, hogy nem rejtette el, hogy ő Krishna. Sometimes then he would get into the mood of a devotee. Néha meg egy baktának a hangulatában volt. And if people called him Krishna, then he would become very upset. És amikor valaki Krishnának nevezte, akkor nagyon dühös lett. So, and he would taste different devotional moods. És megízlelt különböző odaadó hangulatokat. All the way from the mood of Srimati Radharani to that of different other Vaishnavas. Srimati Radharani hangulatát és más Vaishnavák hangulatát. Now, when he took sannyas, then the mood changes. Amikor szannyászt vett, akkor megváltozott a hangulata. Now here, there's no, Caitanya Mahaprabhu no longer takes the role of the Supreme Lord anymore. Innentől kezdve Caitanya Mahaprabhu sose öltötte magára a legfelsőbb úr szerepét. There's no Mahaprakash, no great revelation, there's no sitting on the throne, the deity throne. Nincs több Mahaprakash, nincs több nagy kinyilatkoztatás, nem ült az oltáron, a trónra. Sometimes there's reference when he meets Advaitacharya, says that it's because of Advaita that I'm here. Néha, amikor Advaita Acharyával találkozott, akkor találunk rá utalást, hogy mondja, hogy Advaita miatt vagyok itt. Sometimes he alludes to it, but not like in Mayapur. Néha van valami megnyilatkozása ennek, de nem úgy, mint Mayapurban volt. And Caitanya Mahaprabhu's mood is very, very humble. És Caitanya Mahaprabhunak a hangulata az, hogy nagyon-nagyon alázatos. Unbelievably humble. Hihetetlenül alázatos. Even when he finally meets Prakashananda Saraswati, he's very, very humble. Még amikor végül találkozik is Prakashananda Saraswatival, akkor is nagyon alázatos. Offers him his obeisances. Hódolatát ajánlja neki. Says, you're Jagat Guru, I'm just an ordinary sannyasi. Azt mondja, hogy te Jagat Guru vagy, én pedig csak egy közönséges szanyászi. So that change in mood should be noticed. Tehát vegyük észre ezt a hangulatváltást. And it very much relates to the external is very much relates to what's going on within. És ami kívül van, az nagyon is összefügg azzal, ami belül van. So, you know, when you go back and forth from different themes or ideas, you can do that, but you can't go very deep. Amikor különböző témák között váltasz ide-oda, akkor ezt lehet csinálni, de akkor nem tudsz nagyon mélyre menni. But if you want to go deep, then you have to concentrate and focus, and it takes time. Hogyha mélyre akarsz menni, akkor ahhoz koncentrálni kell, és az időigényes. So the first 6 years, Lord Caitanya is traveling and preaching. Tehát az első 6 évben Caitanya Mahaprabhu utazott és prédikált. Now, first 6 years after sannyas, we talk. Úgy értem, hogy a szanyász utáni 6 évben. And Lord Caitanya is going to different holy places, so it doesn't
they're not the same. Az Úr Caitanya elment különböző szent helyekre, és akkor azok nem ugyanazok. And although he dances in ecstasy, but you know, the ecstasy Lord Caitanya is experiencing, dancing in front of Lord Shiva, is different than the reason he came for. És extázisban táncol, de amikor az Úr Shiva előtt táncol extázisban, akkor az más, mint amiért ő jött. And then he goes to Vrindavan. És akkor elmegy Vrindavanba. And Kaviraj Goswami describes how with every step Lord Caitanya's ecstasy is increasing and increasing and increasing. És Kaviraj Goswami leírja, hogy amikor megy, akkor minden lépésnél fokozódik az extázisa. Now finally he's in this place where he always wanted to go since he took sannyas. Végre azon a helyen van, ahova el akart menni azóta, hogy szanyászt vett. And sort of the real mood or starts to further and further manifest. És ez az igazi hangulata kezd egyre inkább megnyilvánulni. Especially when he goes to places like Radhakund and Shyamakund. Főleg amikor olyan helyeken jár, mint Radhakund és Shyamakund. And then when Caitanya Mahaprabhu comes back, then it's the when Caitanya Mahaprabhu comes back and he's in Jagannath Puri, then moods of devotion become more and more concentrated. És amikor az utazásai után Caitanya Mahaprabhu visszajön Jagannath Puriba, akkor ez a hangulata egyre sűrűbb, vagy ilyen koncentráltabb. And he becomes more, and we read about that in Caitanya Charitamrita, more and more this mood of Srimati Radharani is his absorption. Olvasunk erről a Caitanya Charitamritában, hogy a hangulata az, hogy egyre jobban elmerül Srimati Radharani hangulatában. Jagannath very much facilitates that. Jagannath ezt nagyon is lehetővé teszi. Puri, everything becomes something that reminds him of Vrindavan. Puri minden Vrindavanra emlékezteti. So back to as hard as a thunderbolt, as soft as a rose. Visszatérve oda, hogy olyan kemény, mint egy villánycsapás, és olyan puha, mint egy rózsa. So Caitanya Mahaprabhu, but when he says something, then no one can what's it called? No one can disobey. Amikor Caitanya Mahaprabhu mond valamit, akkor senki sem tud annak nem engedelmeskedni. Ultimately he's Mahaprabhu. Végső soron ő Mahaprabhu. So someone else may be Prabhu, but when he speaks, he's Mahaprabhu. Valaki más lehet Prabhu, de ő amikor beszél, ő Mahaprabhu. Srila Prabhupada's writings, Srila Prabhupada's books really express very gentlemanly exchange between everyone. Srila Prabhupád könyveiben látjuk ezt a viszonzást a bakták között, hogy olyan, mint úri emberek között. In this Nataka Kavi Karnapur, it's more than even gentlemanly, it's like aristocratic. Kavi Karnapurnál ebben a nátakában nem is csak mint úri emberek úgy viszonyulnak, hanem arisztokratikusan. You know, my humble request is, you please do this. Az lenne az alázatos kérésem, hogy légy szíves, csináld ezt. If it's Lord Caitanya saying, as you order, hogyha az Úr Caitanya mondja, hogy ahogy parancsolod, someone else is saying, as you please. Ha valaki más mondja, akkor ahogy szeretnéd. And when I was reading, I realized, hey, this is the way devotees are supposed to talk. És ahogy olvastam, akkor úgy ez volt a megértésem, hogy hát így kellene a baktáknak beszélniük egymással. Not see ya, but always being extremely respectful. Mindig nagyon nagy tisztelettel. Krishna says in the Gita, speaking pleasing words, speaking in a pleasing way. Krishna mondja a Gítában, hogy kedves szavakkal szólni. Just like music is pleasant, nice to the ear,
So words that are nice to the ear. Mint hogy a zenét a fülnek kellemes hallania, olyan szavakat kellene mondanunk, amiket kellemes hallani. And that's how these associates of Caitanya Mahaprabhu communicate. Caitanya Mahaprabhu társai így kommunikáltak. But now when Lord Caitanya says, all right, now I've fulfilled all of your desires, I've stayed longer. Úr Caitanya akkor azt mondta, hogy most teljesítettem a vágyaitokat, tovább maradtam. I've allowed you to come this far. Engedtem, hogy eddig elkísérjetek. But now, and those with great ecstasy, they faint. És akik nagy extázisban volt, többször is írja ezt, hogy Caitanya Mahaprabhu még hátra se fordult, hogy megnézze And őket. he may hear the others are crying. És lehet, hogy hallotta, hogy sírnak, And he just goes. de csak ment. And it says it's not possible to understand the mind and the grave conduct of great personalities. Nem lehet megérteni a nagy személyiségek gondolatait és viselkedését. At some point you got to go. Van egy pont, amikor csak menni kell. And turning around and so on, that just sort of makes the pain worse. És hogyha hátrafordulna, attól csak nagyobb lenne a fájdalom. So then with these associates, Caitanya Mahaprabhu left. És akkor ezekkel a társakkal Caitanya Mahaprabhu elindult. Now interestingly, Kavi Karnapur says that there were three main roads from Orissa to West Bengal. Érdekes, hogy Kavi Karnapur azt mondja, hogy 3 fő út vezetett Orissa és Bengál között. These were like, I mean, obviously they were not highways, although that's the word we use. They were highways. They were used for commercial traffic, military traffic. Használjuk ezt a kifejezést, hogy főutak voltak, ezeket használtak a kereskedelemhez, a katonai forgalomhoz. And I don't know. I'm just thinking. I don't know exactly. I have this PhD dissertation about Maharaj Prataparudra. Van egy PhD dolgozat Prataparudra Maharajról. And it talks about the constant on and off wars that he and Saddam Hussein wage. És ír erről az állandó háborúról Prataparudra Maharaj és Saddam Hussein között. And it's on, it's off, it's on, it's off, like constantly. És ez folyamatosan megy. Nawab Hussein. Nawab Hussein. Yeah, not Saddam Hussein, no. Nawab Hussein között. Anyway, maybe they're related. Lehet, hogy van közöttük kapcsolat. The Husseins. Husseinek. And so it's a constant on-off thing, because you read that now it's very dangerous, and now there's no obstacles. És biztos, hogy volt valami, mert lehet ezt olvasni, hogy most egy nagyon veszélyes időszak van, és most nincs annyi akadály. Although there's always constant tolls on the road. Persze mindig voltak ilyen vámszedő helyek az úton. You have to pay kellett. to use the road. Fizetni kellett, hogy használhassd az utat. For road maintenance. Az út fenntartásért. It's only coming into New Brajadam that no one has to pay anything for any maintenance. Csak amikor új Rajadánba jönnek az emberek, ott nem kell fizetni azért, hogy az utat fenntartsuk. But there's so they're going at this particular time. I'm not clear whether there was a truce or whether there was war. És nem világos számomra, hogy ebben az időszakban ott éppen béke volt, vagy háború volt. But they're very wonderful pastimes of how in his travels, and Lord Caitanya is now going quite a few times across the Ganges. Nagyon csodálatos kettelések vannak ezzel kapcsolatban. Az Úr Caitanya többször átkelt a Gangesen. So he goes to Ramakeli. Elmegy Ramakelibe. He goes and visits devotees in Navadvip. Meglátogatja a baktákat Navadvipben. He goes to Vrindavan. Elmegy Vrindavanba. So at least 3 times Lord Caitanya is crossing. Legalább 3-szor át kell a Gangesen.
And so there are incidents. What to speak of, that the Bengali devotees, they come every year practically. És a bengáli bakták pedig jönnek gyakorlatilag minden évben. So in those 18 years, I think bar one or two, they're coming every year to visit Lord Caitanya. Tehát a 18 év alatt talán 1-2 év kivételével minden évben eljönnek meglátogatni az Úr Caitanyát. And that's why it was such a big thing that Sivananda Sen was organizing this. És ezért volt olyan nagy dolog, hogy Sivananda Sen ezt szervezte. Because they would have been traveling due under war conditions also. Háborús időszakokban is utaztak. So it wasn't very easy. Szóval nem volt könnyű. Anyway, Lord Chaitanya's on the other side, and he's walking, and his travels are also constantly this absorption in ecstatic devotion. És akkor az Úr Caitanya a másik oldalon volt, és ment, és mindig el volt merülve az extatikus odaadásban. And these devotees are there with him to take care of him. És ezek a bakták ott voltak vele, hogy gondoskodjanak róla. One is to get him out of ecstasy long enough so that he can eat. Az egyik oka az volt, hogy kihozzák az extázisból legalább annyi időre, hogy egyen. And I think I mentioned this earlier, and they were all Brahmins. És azt hiszem, ezt korábban említettem, hogy mind brámanák voltak. So they would only eat in the home of Brahmins. És csak brámanák otthonában And ettek. preferably Brahmin Vaishnavas. És főleg azt szerették, hogy Vaisnava brámanáknál. So they would knock on someone's door. Bekopogtak valakinek az And ajtaján, ask, can we stay here overnight? és megkérdezték, hogy maradhatunk-e itt egy éjszakára. In my limited travels, for instance, in Orissa, Amennyit én utaztam Orisszában, which is quite limited, ami elég kevés but volt, I went to the villages. de bejártam néhány falut. I saw a few villages where they have called Vaishnav Khanda. They have a particular house that's set aside for travelers. Voltak olyan területek, ami kifejezetten ilyen Vaisnava kandák voltak, és félre volt, vagy hát volt egy ház, amit direkt arra használtak, hogy utazók ott szálljanak meg. So they were religious times, so people were constantly traveling. Vallásos időszakok voltak ezek, amikor az emberek állandóan utaztak. The people going to Puri, everyone goes to Puri. Mindenki ment Puriba. And there isn't a person in Orissa who didn't see Jagannath once a year. Nem létezik olyan ember Orisszában, nem létezett, aki nem látogatta meg Jagannathot legalább évente egyszer. And then so many other holy places in India. És annyi más szent hely is van Indiában. So in order to facilitate these persons, then they would have these houses where people could come and they could also cook for themselves. És hogy ezek az emberek így meg tudjanak szállni, akkor voltak ilyen házak, és ott tudtak maguknak főzni is. I was just listening to this tape a few days back. Néhány napja hallgattam egy kazettát, Prabhupada's talking about the Brahmins. Prabhupád a brámanákról beszél. Says a real Brahmin, he will only eat what he cooks. Azt mondta, hogy egy igazi brámana csak azt teszi, amit ő főz. Says he will not even eat his wife's cooking. Még a felesége főztjét sem eszi meg. Says only eat his own cooking. Csak a saját főztjét eszi. Prabhupada explains why. Prabhupád elmagyarázza, hogy miért. So these Brahmins or these people who would travel, either they were Brahmins or non-Brahmins, and they could cook for themselves. So ezek az emberek, akik utaztak, vagy brámanák voltak, vagy sem, de tudtak főzni maguknak. Or, for instance, if they were sannyasis, then householders would provide for them. Vagy ha szanyászik voltak, akkor a családosok gondoskodtak róluk. So they would take care of Lord Caitanya, they would give him change of clothes. Gondoskodtak az Úr Caitanyáról, vittek neki váltóruhát. There are different passages where Lord Caitanya just, he goes bathing in the Ganges and he's in so much ecstasy. He walks out and he's walking outside, walking with his wet clothes. He just
walking through the town in wet clothes. Van, amikor az Úr Caitanya csak bement a Gangesbe, és aztán kijött, és a vizes ruhájába ment tovább át a városon. Or the converse is, he's wearing dry clothes, but he's crying so much that all his clothes become soaking wet. Vagy a másik, amikor száraz ruhát visel, de annyira sokat sírt, hogy akkor attól vizes lett a ruhája. And then they carry his danda and his kamandalu. És viszik a dandáját és a kamandaluját. Up to now, Lord Chaitanya's got a danda. Eddig az Úr Caitanyánál volt danda. Won't have it for long, but he's got one for now. Nem volt neki hosszú ideig, de itt még megvan neki. And we got a map. Oops. Okay, so there we are. Śāntipura to Remuṇā, 300 kilometers. Śāntipurtól Remuṇáig 300 kilométer az út. Remuṇā is, well, you can see Ganga. Here is actually, this is Padma over here. Itt ez igazából a Padma. And Bhagirati is here on the left side. És a Bhagirati itt van a bal oldalon. So from Śāntipura coming down 300 kilometers, and here's Bhubaneswar and here's Puri. És itt lent van Bhubaneswar és Puri. So you can see it's over 500 kilometers. Látjátok, hogy több mint 500 kilométer. And you know, roads go from village to village, so they're sort of zigzagging. És az utak mennek faluról falura, úgyhogy ilyen cikcakba mennek. So it's a long time. Tehát ez egy hosszú út. And they would take anyone who wanted to go. És magukkal vittek bárkit, aki akart menni. Women would go. Mentek nők. Little children would go. Gyerekek. And now I'm talking about when all the devotees from Bengal would go. És most arról beszélek, amikor a bengáli bakták mentek. And that's sort of on the, you can't see the border, but that's not far in to the border of Orissa. És most itt nem látszik a határ, de ez nincs messze Orissa határától. That's the current border. I think the border now crosses the Ganges and goes further down. Azt hiszem, hogy most a határ az már keresztül megy a Gangesen, és lejjebb van. Previous times, that's how you guard a border. You have a natural, some kind of natural protectorate. Régebben a határokat úgy húzták meg, hogy volt valamilyen természetes vonal, ami védett. Well, at the pace we're walking here, amilyen tempóban megyünk, you could walk this faster. Ennél gyorsabban lehetne menni. Remuṇā is, I've never been to Remuṇā. Remuṇában sosem voltam. Someone been to Remuṇā? Van közületek valaki, aki volt? Nobody here. Itt senki. Devotees go. They're very welcoming to ISKCON devotees. A bakták szoktak elmenni, nagyon szívesen látják ott az ISKCON baktákat. Gurukul goes? It's a very, very ancient place. Egy nagyon-nagyon ősi hely. Lord Ramachandra was there. Az Úr Rámachandra ott volt. Whether it was called, what it was called at that time, whether it was, but when they were for that 14 years being banished in the forest. Amikor 14 év számüzetésben voltak az erdőben. Tomorrow's Ramanujacharya's disappearance. Holnap van Ramanujacharya eltávozási napja. So pictures on the altar. It's there now, Guruji. Oh yes, Lord Ramachandra. So when they were in exile, once Lord Ramachandra and Sita Lakshman were here. Amikor számüzetésben voltak, akkor az Úr Rámachandra, Sita és Lakshman itt voltak. And
Lord Ramachandra is lost in thought. Az Úr Rámachandra elmerült a gondolataiban, And Sita Devi asks, what are you thinking of? és Sita Devi kérdezte tőle, hogy mire gondolsz? And Lord Ramachandra says, I'm thinking that in the future I'm going to appear in Mathura in a different form, in the blackish form. És azt mondta, hogy arra gondolok, hogy a jövőben meg fogok jelenni Mathurában egy feketés színű más formában. And I'm going to exhibit all kinds of wonderful pastimes. És különféle csodálatos kedvteléseket fogok So she bemutatni. becomes curious. She says, what does this form look like? És akkor Sita Devi kíváncsi lett, hogy és hogy néz ki ez a forma? I was just thinking that obviously they're not in exile. Nyilvánvalóan nincsenek számüzetésben. Excuse me, I mean they are in exile. Elnézést, számüzetésben vannak. How they're coming over to this part of India. Hogy jutottak Indiának erre a részére. Anyway, that's for someone else. Lord Ramachandra's travels. Majd valaki más beszélhet az Úr Rámachandra utazásairól. And so Lord Ramachandra, he moves this big rock over, leaning against this big boulder. Az Úr Rámachandra odébb teszi ezt a nagy sziklát. And he takes out an arrow. Elővesz egy nyílvesszőt. And he starts carving. És elkezd faragni. So he carves this form, this Shirachora Gopinath. Kifarag egy formát, ez lesz Shirachora Gopinath. This deity goes back to that time. Ez a murti, ez olyan ősi. And of course we read in Caitanya Charitamrita of the wonderful pastime that takes place between Madhavendra Puri and Shirachora Gopinath. És persze olvassuk a Caitanya Charitamritában ezt a kedvtelést Madhavendra Puri és Shirachora Gopinath között. Lord Caitanya said that I heard this story from my Guru Maharaj. Az Úr Caitanya azt mondta, hogy ezt a történetet a Guru Maharajomtól hallottam. Ishvara Puri told this story to Caitanya Mahaprabhu. Ishvara Puri mondta el a történetet Caitanya Mahaprabhunak. And now, when they come here, then Lord Caitanya tells the story. És amikor ide érnek, akkor az Úr Caitanya elmeséli a történetet. But when they arrive, then Lord Caitanya is really overwhelmed in ecstasy. Amikor megérkeznek, akkor az Úr Caitanya nagyon eluralkodik az extázis. And he's dancing and chanting. Táncol és énekel. So much so that and this is something that happens wherever Lord Caitanya goes. És ez történik mindenhol, ahol az Úr Caitanya jár. First of all, his appearance. Először is a megjelenése. Ajano, Lambutabujo, Kanakai Vadato, Sankirtanai Vapitaro, Kamalaya Taksho. So, Lord Caitanya is he's very, very tall. Caitanya Mahaprabhu nagyon magas volt. Prabhupada says he's 7.5 feet. Prabhupada azt mondja, hogy 7,5 láb. Now, amongst Bengalis, that's big. Bengáliak között ez nagyon magas. And he's very, very beautiful. És nagyon gyönyörű. So the nature of his body and it's very well built. A testének nagyon szép a felépítése. Which is he's not a weightlifter. Azt jelenti, hogy ő nem egy súlyemelő. Spiritual bodies have different composition. A lelki testek máshogy épülnek fel. And then amongst them, then it's a Brahman's body. És aztán azok közül is ez egy brahmana test. So there are different types of physiognomy. Más a fiziognomia. When Shukadeva Goswami entered amongst the sages, then they could, by looking at his body, they could recognize his unique stature. Amikor Shukadeva Goswami megjelent a bölcsek között, akkor pusztán a testét látva felismerték az emelkedett helyzetét.
And all right, he's very impressive, he's very beautiful, and he's Nishta Śāntipura, and he's very peaceful. És nagyon lenyűgöző, nagyon gyönyörű, és nagyon békés. And he speaks very nicely. Nagyon szépen beszél. But then he does all these wild dancing and exhibits these ecstatic symptoms no one ever seen before. De közben meg vadul táncol, és olyan extatikus szimptomákat nyilvánít, amiket még soha nem látott senki. They've never seen, they've never even heard. They didn't know ecstatic symptoms exist. Nem láttak ilyet, nem is hallottak róla, hogy ilyen szimptomák léteznek. Now they're seeing something extraordinary. És még ha hallottak is, most valami rendkívüli dolgot látnak. And it doesn't stop. És nem áll meg. So, and Lord Caitanya doesn't have a loudspeaker system and microphones and doesn't even necessarily have mridanga players. És az Úr Caitanyának nem volt hangosító rendszere és mikrofonja, még mridangása sem mindig volt. So in Mayapur, in his kirtans, Caitanya Mahaprabhu has his mridanga players and his musicians. A mayapuri kirtanok során ott vannak Caitanya Mahaprabhuval a mridangások és a zenészek. Now he's with these devotees. There's no mention of any instrument. Most, amikor ezekkel a baktákkal van, nincsen szó hangszerekről. What to speak of when Lord Caitanya is just with his servant traveling to South India? Hát amikor az Úr Caitanya csak a szolgájával utazik kettesben Dél-Indiában. So when he's dancing and chanting in ecstasy, it's just him. Amikor táncol és extázisban énekel, akkor az csak ő. And he's singing. És énekel. Unless there happens to be something else going on in those temples. Ha csak nem valami más is történik ezekben a templomokban. So Lord Caitanya is generating all of this energy. Tehát az Úr Caitanya hozza létre mindezt az energiát. And of course those associates who are with him, they are absorbed like és persze a társak, akik ott vannak vele, ők is így el vannak merülve. And the associates aren't ordinary people. És a társai Gadadhar's there. sem közönséges emberek. Gadadhar is ott van. So there's Gadadhar's, there's Lord Shrimati Radharani, then there's Lord Balaram, so it's not that, you know, they're also very extraordinary. Ott van Gadadhar, aki Śrīmati Radharani, ott van az Úr Balarám, ők nagyon különleges személyiségek. So wherever they go, people think, where do they come from? Bárhova is mennek, az emberek csak így néznek, hogy kik ők. Are they demigods? Félistenek? Or are they just some 7 sages come down, the Sapta Rishis have come? Vagy a 7 bölcs, a Sapta Rishi jött el. Kik ők? And of course Lord Caitanya doesn't necessarily let them understand. És persze az Úr Caitanya nem feltétlen engedi, hogy megértsék. Unless devotees and then devotees recognize Krishna, however he tries to hide himself. Ha csak nem a bakták felismerik Krishnát, bármennyire is próbálja elrejteni magát. So they come to the conclusion. And then these are devotees, they're Gaudiya Vaishnavas. És ők persze bakták, Gaudiya Vaishnavák. Worshippers of in Shirachora Gopinath. Akik Shirachora Gopinathot imádják. And so they think he must be this same Krishna. Biztos, hogy ugyanaz a Krishna. And that's a role that Lord Nityananda plays when he's with Caitanya Mahaprabhu. És ezt a szerepet játsza az Úr Nityananda, amikor Caitanya Mahaprabhuval van. When he's not there, it's Swarup Damodar Goswami. És amikor ő nincs ott, akkor a Swarup Damodar Goswami. And that's stopping Lord Caitanya. Ami az, hogy megállítani az Úr Caitanyát. So stopping him from dancing. Megállítani az ő táncát. Because it's not easy. Lord Caitanya, after all, he does have a spiritual body. Az Úr Caitanyának persze lelki teste van. And of course his associates also have spiritual bodies, but they seem to tire. És a társainak is persze lelki teste van, de úgy tűnik, hogy ők elfáradnak. And even when Lord Caitanya tires, his ecstasy just keeps him going. És az Úr Caitanya még amikor elfárad, az extázisa akkor is tovább viszi. So they stop him. Lord Nityananda stops him. Swarup Damodar Goswami. És akkor ők megállítják. Az Úr Nityananda, Swarup Damodar Goswami megállítják őt. Calm him down, explain devotees are all tired. Nyugodj meg, a bakták nagyon fáradtak. So finally also after many hours, that can go anywhere from 3 hours to 9 hours. És aztán ez tarthat 3 órától 9 óráig.
Mármint, hogy 3 órán keresztül, vagy 9 órán keresztül. Half hour kirtans, I don't think they even use the word for it. Hogy fél órás kirtan, erre nem is használták ezt a szót. So, yeah, that's what our Krishna consciousness movement is about. Erről szól a Krishna tudatos mozgalmunk. Is kirtan. Everything Kirtanról. else is, more or less to support that. Minden más csak azért van, hogy ezt támogassa. Philosophy is just to get you to convince you to dance. A filozófia csak arra van, hogy meggyőzzön arról, hogy táncolj. And eating and sleeping Hare Krishna. Máskülönben csak ez a dolgunk, hogy énekeljük a Hare Krishnát. And then they bring him this, I forget how many different pots of kheer, this very special kheer. És akkor hoznak, nem emlékszem pont hány edény, különleges kírt. Which has a unique, cooks like to have their own specialty. And so deities also sometimes have their own specialty. Ahogy a szakácsoknak is megvan a specialitásuk, ugye a murtiknak is megvan, hogy mi az, amit nagyon szeretnek. If you go to Govindaji, he has his own laddu. Govindajinek van egy sajátos laduja. And Jagannath has gaja. Jagannathnak van ez a gaja. And different deities have their own. You go to Radharaman, you also get these little pots of kheer. És ugye különböző murtiknak megvan, hogy mit szeretnek, hogyha Radharamanhoz mentek, akkor ilyen kis agyagedénybe is kaptok kírt. So, specialties. And when they received those, then they distributed it to the devotees. Megvannak a kedvenceik, és aztán amikor ezt megkapják, akkor kiosztják a baktáknak. And then Caitanya Mahaprabhu told the story. És akkor Caitanya Mahaprabhu elmesélte a történetet. How Madhavendra Puri found Gopal. A történetét annak, hogy Madhavendra Puri hogyan találta meg Gopált. Which is very interesting because it's a contentious issue. Contentious. Vitás. Ez egy ilyen vitás kérdés. The followers of Balabhacharya say that Balabhacharya found it. Balabhacharya követői azt mondják, hogy Balabhacharya találta meg. And they quote a verse from Garga Samhita. És idéznek egy verset a Garga Samhitából. About the Lord actually sort of protruding out of Govardhan Hill. Ahogy az Úr eljött Govardhanból. Anyway, but who cares? Here's Lord Caitanya. De hát kit érdekel? Itt van az Úr Caitanya. So he's saying this is how it happened. És ő meg azt mondja, hogy ez így történt. Lord Caitanya says this is how it happened, this is how it happened. Ha az Úr Caitanya azt mondja, hogy így történt, akkor így történt. And how Madhavendra Puri found Gopal. Hogy Madhavendra Puri hogy találta meg Gopált. And of course that's another story. Persze ez egy másik történet. But it's the beginning because it's a long pastime. De ez az eleje egy hosszú kezdtelésnek. And the interesting thing is that it's mostly about Madhavendra Puri. És az érdekes benne az, hogy főleg Madhavendra Puriról szól. Started off about Shirachor Gopinath. Shirachor Gopináttal kezdődött. He was just like on the side. De ő csak egy ilyen mellékszereplő volt. The main character was Madhavendra Puri. A főhős az Madhavendra Puri volt. And so Caitanya Mahaprabhu is speaking very extensively about Madhavendra Puri. És akkor Caitanya Mahaprabhu nagyon hosszan beszélt Madhavendra Puriról. Which is very important historically, philosophically, because where did Lord Caitanya get this ecstatic ecstasy? Ami nagyon fontos mind történeti, mind filozófiai szempontból, mert ugye van ez a kérdés, hogy honnan kapta az Úr Caitanya ezt az extázist. And the answer has to be, he got it from his initiation. És a válasznak annak kell lennie, hogy az avatásával kapta. He got it from his Diksha mantra. A Diksha mantrával. Where he got that from Ishvara Puri. Amit Ishvara Puritól kapott. Where did Ishvara Puri get it from? És Ishvara Puri honnan kapta? Well, he got it from Madhavendra Puri. Ő Madhavendra Puritól kapta. So Madhavendra Puri is considered to be the original source of this ecstatic devotion. Madhavendra Purit tekintik az extatikus odaadás eredeti forrásának. Particularly in this most
developed form of Radha Bhav. Főleg ebben a kifejlett formában, a Radha Bhav formájában. And that Aidinudayadranatahe verse, which we studied earlier. És ez a vers, amit korábban már megnéztünk. This is quoted, I think, twice, if not three times in Caitanya Charitamrita. Amit kétszer vagy háromszor is idéz a Caitanya Charitamrita. As having Srimati Radharani's words emanating from Madhavendra Puri. Amik Srimati Radharani szavai, amiket Madhavendra Puri mondott el. And an important shloka by which devotees, by chanting, their mood of separation, their vipralamba develops. És ez egy olyan vers, amit hogyha a bakták ismételnek, akkor ez a hiányérzetük, hogy hiányolják Krisnát, a távollétét érzik, ez fejlődik. But here, Madhavendra Puri, when he went on this mission to get sandalwood from Puri. Amikor Madhavendra Puri elindult ezen a misszión, hogy szantáfát szerezzen Puriból, then he came here to Remuṇā. Akkor ide jött Remuṇába. Which, by the way, is also the birthplace of Baladev Vidyabhushan. Ami amúgy Baladev Vidyabhushan a megjelenés vagy születéshelye is. Another important reason. Egy másik fontos ok. And you can see this is how they were traveling. Now, Madhavendra Puri was traveling from Vrindavan. És láthatjátok, így utaztak, Madhavendra Puri Vrindavanból jött. But he's heading off, he's coming towards Puri. És Puri felé tart. So, road is going through Remuṇā. És az út az keresztül megy Remuṇán. At least, as I said, one of those roads. Then there were also little side roads. És aztán vannak kis mellékutak. But these side roads tended to be quite dangerous. De ezek a mellékutak elég veszélyesek voltak. So the advantage of the main roads is that there were tolls there, which means there were soldiers. A főútnak az volt az előnye, hogy ott szedtek vámot, és voltak katonák. Az azt jelenti, hogy voltak katonák. On the small roads, there were no guards. There was no soldiers, therefore there were a lot of dacoits. A kis utakon nem voltak katonák, viszont voltak rablók így. When Lord Caitanya is telling Sanatana Goswami to go to Vrindavan. Amikor az Caitanya mondja Sanatana Goswaminak, hogy menjen el Vrindavanba, then he also tells him you should go by the main road. Akkor azt mondja neki, hogy menjél a főúton. He says, he particularly says, the Bengalis all go along the main road. Konkrétan azt mondja, hogy a bengálik mind a főúton mennek. Because they're very small. Nagyon kicsik. So, or they're small of stature, so therefore they're easier to rob. Kis méretű emberek, és ezért könnyű őket kirabolni. And he said, and you should travel with a group of pilgrims, don't travel alone. És azt mondta, hogy egy zarándok csoporttal együtt menj, ne utaz egyedül. So they wouldn't travel alone. The Lord Caitanya, no one's going to pick on him. Úgy Caitanya olyan nagy volt, kikötne belé. And even if they did, it wouldn't work out. És még ha valaki megtenné, akkor sem menne sokra. So, yeah, I'll just tell that one pastime that. But anyway, let's finish. Shirchor Gopinath. And then Caitanya Mahaprabhu told the story. Madhavendra Puri is coming, and when he came here, and he tasted this kheer, or at least he heard about this kheer, then he really thought, "Ooh, if I could get that recipe, then I could make the same for Gopal." Mikor Madhavendra Puri idejött, és hallott erről, hogy Shirachora Gopinathnak van ez a kedvenc kírja, akkor gondolta, hogy ha meg tudnám ízlelni ezt a kírt, és megszerezhetném a receptjét, akkor tudnék ilyet készíteni Gopálnak is. Well, then he thought, but the offering was just being made, and I'm thinking about enjoying it, so he considered I'm an offender, and he left. És akkor azt gondolta, hogy hát most csináljuk a felajánlást, és én meg arra gondolok, hogy élvezzem azt, hát egy sértő vagyok, és emiatt el is ment. And Kaviraj Goswami says that Madhavendra Puri, he didn't sleep, he always just
chanted Hare Krishna. És Kaviraj Goswami magyarázza, hogy Madhavendra Puri sosem aludt, mindig csak énekelte a Hare Krishnát. Sometimes he would just sort of doze off. Néha egy kicsit elszúnyadt. But otherwise, like Raghunath Das Goswami, sleep an hour or two at the most. Mint Raghunath Das Goswami, ő is maximum 1-2 órát aludt. And so he went out to the local market and he was chanting. Elment a piactérre és énekelt. And in the meantime, the Pujari put the Shirachara Gopinath to sleep, and then he also took rest. És közben Shirachara Gopinathot a Pujari lefektette, és aztán ő is lepihent. And in his dream, deity came to him. És az álmában megjelent neki a Murti. And he said, listen, wake up. I've stolen one pot of kheer. És azt mondta neki, hogy ébredj fel, elloptam egy edény khírt. How many pots do they offer? They offer 8 pots. Hány edénnyel ajánlanak? 8-at? 7, 8, 9, something like that. 7, 8, 9, valami ilyesmi. So Gopinath says, you didn't notice because I hid one of them behind the curtain. Gopinath azt mondja, hogy nem vetted észre, mert egy edényt elrejtettem a függöny mögé. And I put it aside for this sannyasi Madhavendra Puri. És félretettem ezt ennek a szanyászinak, Madhavendra Purinak. So go get the pot and find him. He's in the marketplace. Fogd ezt az edényt, és keresd meg őt a piactéren. So Pujari immediately woke up, took a quick bath, went into the deity room. Pujari hirtelen felkelt, megfürdött, bement a Murti szobába. And there was the pot of kheer. És ott volt egy edény khír. So then he went into the marketplace and he was just calling out Madhavendra Puri. És akkor elment a piacra, és csak kiáltozott, hogy Madhavendra Puri. And Madhavendra Puri then came and the Pujari told him what had happened. És akkor Madhavendra Puri jött, és a Pujari elmondta neki, hogy mi történt. So immediately Madhavendra Puri offered his obeisances. És akkor Madhavendra Puri azonnal a hódolatát ajánlotta. Which reminds me. Ami emlékeztet. That before Lord Caitanya took prasadam, he would always offer his obeisances to prasadam. Az Úr Caitanya mielőtt prasadamot tisztelt volna meg, mindig a tiszteletét ajánlotta a prasadamnak. Not just Jagannath prasadam, but just before he ate, he would offer obeisances. Nem csak a Jagannath prasadamnak, hanem mindenféle prasadamnak mielőtt evett. And so he offered obeisances, and he accepted, ate the sweet rice. És akkor a hódolatát ajánlotta, és megette a sweet rice-ot. Now, whether he was able to figure out what were the ingredients that cook it for Gopal, that we don't know. Hogy aztán így rájötte, hogy készült, hogy ezt el tudja készíteni Gopálnak is, ezt nem tudjuk. That part of the story we don't hear. Erről a részéről a történetnek nem hallunk. But these were very good cooks. De ezek nagyon jó szakácsok voltak. So a good cook, if they taste something, they know what's in it and how to make it. Egy jó szakács, amikor eszik valamit, akkor rögtön tudja, hogy kell azt elkészíteni, mi van benne. Prabhupada makes that point in Caitanya Charitamrita, because Kaviraj Goswami, he's like, you could almost say he's a binge cooker. He's like constantly talking about cooking and preparations. Kaviraj Goswami ugye állandóan beszél erről a főzésről, úgy folyamatosan. So Prabhupada says he must have been a very expert cook, because he knows all these preparations. Prabhupada mondja, hogy biztos, hogy kiváló szakács volt, hogy mindezeket az ételeket ismerte. And then he says, and the members of the Krishna consciousness movement should learn how to cook all these. És akkor mondja Prabhupada, hogy és a Krishna tudatos mozgalom tagjainak meg kell tanulnia megfőzni mindezeket az ételeket. Not palachinta and not lecho, but should learn how to make these preparations. Nem palacsintát, és nem másikat nem hallottam, hanem ezeket az ételeket. So, or pizza. Nem pizzát. Pizzát lehet, bocsánat. And then he takes the pot and he breaks the pot. És összetöri az edényt. Into little pieces. Kicsi darabokra. And in that pot
he would eat a little bit of that pot every day. És minden nap egy pici darabot megevett ebből az Obviously agyagedényből. a small pot, but he would, because it's clay, so they're clay pots, so he would just Persze ez agyagból van, úgyhogy csak egy pici eat that every day. megevett minden nap. Lord Caitanya, he did similar thing. He had a bag that he carried with him. Az Úr Caitanya egy hasonló dolgot And csinált, that volt was egy from kis the birthplace of Ishwarapuri. Volt egy kis szütyője, amiben mindig vitt valamit, ez volt Isvarapuri születési helyéről. And every day he would eat a little of that. Volt benne por, és minden nap ebből evett. So these are Vaishnava habits. Ezek Vaisnava szokások. Yes, I wanted to mention a pastime. Which pastime did I want to mention? Akartam említeni egy kezdtelést. This was about crossing the borders. Ez a határátkeléssel kapcsolatos. So on one trip in Caitanya Mahaprabhu's traveling, he comes to the Ganga. Az egyik úton, amikor Caitanya Mahaprabhu utazott, akkor odaért a Gangához. And in this particular area, there's a really demoniac king. És ezen a területen volt egy démonikus király. These are all, there's the overall emperor and then the smaller kings. Tudjátok, hogy volt az uralkodó, és aztán voltak ilyen kisebb királyok. And this is described in Chaitanya Charitamrita and in more detail in Chaitanya Bhagavat. Erről ír a Chaitanya Charitamrita, és még részletesebben a Chaitanya Bhagavata. And no one crosses the river. Senki sem ment át a folyón. Here, they just now it's war again. Megint háború volt. So, but obviously Lord Caitanya is going to cross. De az Úr Caitanya át akart menni. Devotees are really afraid, what's going to happen. Habár a bakták nagyon féltek, hogy mi fog történni. So there's a lot of spying going on. Sok kémkedés folyt. Maharaj Prataparudra got his spies everywhere. Prataparudra Maharaj kémjei mindenhol ott voltak. One of the things that they do is they constantly give him information about what Lord Caitanya is doing. És az egyik dolog, amit csináltak, az volt, hogy tájékoztatták mindig róla, hogy mit csinál az Úr Caitanya. When he's traveling. Merre utazik. Some of these are actual soldiers, others are like brahmanas. Voltak közöttük katonák, voltak, akik brahmanák voltak. And but obviously the other side has also Nawab also has his spies. Persze a Nawabnak is megvoltak a maga kémjei. So and this king also has his spies, and he gets the news that there's this whole group on the other side with this so-called saint. És ennek a királynak is voltak kémjei, és kapta a hírt, hogy a túloldalon van egy csapat, és van köztük egy szent. So he wants to know more to see whether this actually poses a danger. So he sends one of his soldier spies. És akkor akarta tudni, hogy veszélyt jelentenek-e, és ezért az egyik katona kémet elküldte. So he goes in disguise, they go to the other side, and they see, and Lord Chaitanya's, having Sankirtan with the devotees. Aki áruhában átment, és akkor lát, hogy az Úr Caitanya ott szankirtanozik. And obviously there's, Bengali villages, Orisian villages on that side, and other people are watching and participating. És akkor persze ott voltak orisszai falvak, az emberek is részt vettek. So when the soldier sees Lord Caitanya, he just becomes like hypnotized. Amikor ez a katona meglátta az Úr Caitanyát, akkor minthogyha ilyen hipnózisba került volna. And the ecstatic symptoms of Lord Caitanya just so much touch him that he becomes, he doesn't know what's going on, but something's happening. És az Úr Caitanya extatikus szimptomáinak a látványa olyan hatással van rá, hogy nem érti, hogy mi történik vele. Anyway, he still has enough of his memory to know what he's supposed to do, so he goes back to the king. De még annyira magánál van, hogy emlékszik rá, hogy miért is jött, és visszamegy a királyhoz. And he gives a report to the king. Beszámol. The king's astute. He sees, here's one of my merciless soldiers. És akkor a király nézi, hogy itt van az egyik kegyetlen katonám. And he can hardly string a few sentences together. És alig tud egy pár mondatot összefűzni. And
he's become so devotional. És olyan odaadó. And he starts, and when he asks him, well, tell me about this saint. Who is he? Maybe he's actually just some other soldier in disguise. És akkor mondja, hogy beszélj nekem erről a szentről, hogy ki is ő, lehet, hogy ez csak egy másik katona áruhában. So when he starts talking about Lord Chaitanya's kirtan and Lord Chaitanya's features and Lord Chaitanya's ecstasy, then of course it's all very contagious. Persze, amikor elkezd beszélni az Úr Chaitanya vonásairól, és a kirtanjáról, és az extázisáról, akkor ez mind fertőző. And the king is touched. És akkor ez a királyt is megérinti. At least he's curious. Legalább kíváncsivá válik. So he says, okay, I got to see this for myself. Hát ezt nekem is látnom kell. So then now he goes across in disguise. És akkor ő is átmegy áruhában. Of course, Lord Chaitanya knows everything that's going on. Persze az Úr Chaitanya mindent tud, hogy mi történik. Everybody's heart. Ott van mindenki szívében. But then when he comes and the kirtan's of course still going on. És amikor odaér, akkor persze a kirtan még mindig tart. I don't know how long the kirtan's gone on. Ki tudja mennyi ideje. Yeah, there was a similar incident like that where Maharaj Pratap Rudra is watching Lord Chaitanya's kirtan. Volt egy hasonló eset, amikor Pratāparudra Maharaj nézte az Úr Chaitanya kirtanját. And finally, and it was 9 hours. És ez egy 9 órás kirtan volt. So he says, well, now I can take rest. És akkor azt mondta, hogy most lepihenhetek. But then he looks and he says, oh, but it's sunrise. És akkor kinézett, és de napkelte van. So I guess I won't take any rest. És akkor lehet, hogy nem fog lepihenni. Anyway, it's helpful when you're, a liberated soul. Segít, amikor egy felszabadult lélek vagy. So this king sees Caitanya Mahaprabhu. És akkor a király meglátja Caitanya Mahaprabhut. And the kirtan's still going on. És megy a kirtan. And also, he's also overwhelmed. És őt is nagyon megérinti. And finally it stops. És aztán valamikor megáll. Whether it's Caitanya Mahaprabhu or he realizes that, his own Leela Shakti has informed him that in order to continue on that pastime of crossing the river, now the opportunities come. És akkor lehet, hogy ez a lila saktia, ami megállítja őt, és emlékezteti rá, hogy azért, hogy tudja folytatni ezt a keftelést, most itt van az idő, hogy átkeljen a folyón. So he stops. És akkor megáll. And then the king comes forward. És akkor előrelép a király. Now he's a convert. És már meg van térve eddigre. So he just accepts Caitanya Mahaprabhu. Whatever God is, this is God. Elfogadja, hogy bármi legyen is Isten, ez itt Isten. And then they have conversation. He becomes a Vaishnava. És akkor beszélgetnek, és Vaishnavává válik. Lord Chaitanya forgives him for his sins. Az Úr Chaitanya megbocsátja a bűneit. Killing Brahmins and cows and so many other bad things. Hogy brámanákat ölt, és teheneket, és annyi más rossz dolgot csinál. Him, you just chant and you become free from your offenses. És mondja neki, hogy csak énekelj, és megszabadulsz a bűnös visszahatásoktól. So then the king arranges. The king asks Lord Chaitanya, where do you want to go? És akkor a király megkérdezi az Úr Chaitanyát, hogy hova akar menni. And this is actually on the coast. It's not even up. I guess it must be somewhere near the mouth of the Ganga. És ez valahogy ott a Ganges torkolatánál kell, hogy legyen. Because he says no, you can't just. If you cross here, there are a lot of pirates. Mert azt mondja, hogy ha itt kelsz át, akkor itt sok kalóz van. So Lord Chaitanya wanted to go upstream. De az Úr Chaitanya az árnak felfelé akart menni. And he's going to go all the way from there to Panihati. Panihatiig. To see Raghava Pandit. Hogy találkozzon Raghava Pandittal. And so the king arranges for boats, and he gives actually
4 or boats, other boats full of soldiers just to protect Lord Chaitanya's boat. És akkor a király ad nekik 4 hajót, és még hajókat katonákkal, hogy megvédjék az Úr Chaitanyát. Lord Chaitanya gets a boat with a cabin on it. Az Úr Chaitanya egy olyan hajót kap, ami van egy kabin. At least as much as they had cabins in those Hát days. amilyen kabinok voltak abban az időben. And so that's how, that was one incident of how they crossed. Ez volt egy példa arra, hogy hogy keltek át. And so here we are in Remuṇā. We got this far, and next week we're supposed to be celebrating Lord Nityananda's appearance day. Úgyhogy Remuṇáig jutottunk ma, és a jövő héten az Úr Nityananda megjelenési napját fogjuk ünnepelni. And so we'll leave here and continue on. És akkor majd innen fogjuk folytatni The week after. az azutáni héten. And in the meantime, this is a good week for everyone to be meditating and preparing themselves for Lord Nityananda's mercy. És ez a hét egy jó hét arra, hogy mindannyian felkészüljünk az Úr Nityananda kegyére. Hare Krishna. Okay. Hey, Hari Narayana. A másik, a Hari Haraya. Hare Haraya Namaha. Hare Haraya Namaha. Krishna Jadavaya Namaha. Jadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha. Vidai Gauranga ki jai. Hare Krishna.
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda